Ez itt a Morning Show. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. Sebestyén Balázssal, Rákóczi Ferivel és Vadon Janival. Itt a Klassz FM-en. 6 óra múlt 12 perce, jó reggelt kívánunk mindenkinek. Jani, Feri, hello! Sziasztok, jó reggelt! Hello, hello, drága hallgatók, itt vagyunk. Tök csutkán van. Nem hallod! Bocsánat, csak. Jaj, ne, Feri, ez kora reggel. Hát nem szól a Jani, hogy nem üvöltök. Ha 8 év alatt nem tudok hozzászokni, hogy bejövök és te üvöltesz, hát ez megőrülök. Nem üvöltök, a Janinak nem szól a füle se. Kaptunk egy Gyula jó voltából valami új szerkezetet, és oda voltam átdugva. Nekem nagyon sok bajom van egyébként. Igen? Ezek egy része testi funkcióra. A tegnapi napommal leginkább, gyerekek. Na, mint te miért? Rossz napom volt, ezt el nem tudom mondani. Mi volt? Hogy lesz most, ha nem tudod megmondani? Elkalapáltak? Vagy csak 3 szetbe sikerült győzni? Á, nem voltam sport közelben. Nem értem el odáig. Effektíven nem tudtam sportolni semmi. Gyerekkel voltam, orvosnál voltam, elkerültem a Vikit, lemerültem, Fótra kellett mennem, mindenhol voltam, gyerekek. De nem is Fót az nagyon durva hely? Fót az nagyon durva hely, igen, ott van a nagyon szép kis hely. Mindig megállapítom. Ti voltatok már Fóton? Voltunk, képzeld el. Tényleg? Hogy nem becsúszott. Hát mit tudom, van egy csomó hely, az ember nem volt még, nem? De voltunk, Fóton volt. Nincs kedve elmenni. Dunavarsány. Az is szép hely. Szép. De én nagyon sokszor járok Fótra, de mindig megállapítom, hogy ha nem ott laknék, ahol laknék, akkor arra a környékre költöznék. Nagyon-nagyon szép az a rész. Nagyon. És mit láttál most Fóton, ami így különlegesen megfogott tegnap? Nem, azzal kapcsolatban semmit, hanem lemerült a telefonom tegnap. Igen. Ugye durva, ugye a kutyafáját. Odaléptem egy bankautomatához, és mondom, drága barátom, adják ki pénzt. Bali papának viszonylag jó visszajóváltok egyláltalán. Az évek során elmélyült. Nekem meg kell tenni egy kártyát, és gombokat kell nyomogatni. Én szólok hozzá, és azt mondja, hogy tartó vagyok. Köhögd a gubát Balinak, Bali berakta a kártyáját, nem volt nála pénz. Lemerült telefonnal vártam a Vikit a budai bevásárlóközpontban, míg ő egy másik bevásárlóközpontban várt engem. Ja, ez nem Fóton volt. Ez nem. Ez két ellentétes bevásárlóközpont, mert miért a gyereket elvitték orvoshoz, mondtuk, hogy jó, még akkor gyorsan együnk valamit, mert csak egyre kellett vinni. Lemerültem. Igen. Rakosgatjuk a kockákat. A elment a momba, én az alléba, de tök mindegy. Automata nem válaszol. Berakom az automatába a kártyám, adják ki X összeget. Mozog. Tudod, mi az? Igen. Tudod, az a ön egyenlege 0 forint. Nem. Azt, hogy vegye el a készpénzt. Ennyi pénz nincsen bennem. Hát mondom, rohadjál meg, vedd el a készpénzt. De honnan vegyem el a készpénzt? Hát nem adták ki készpénzt. Azt mondja, a tranzakció sikeresen befejeződött. Ijjáj. Vegye ki a kártyáját. És telefon nincs. Telefon nincs, nem látod, hogy levontam. Tudod, ütöd, vágod az automatát, megpróbálsz alányúlni, feszíted. Most nem tudom, hogy rablók voltak-e, tudod, ezek az automata tolvajok. Megpróbáltam ezt a, tudom, ez a kis nyelv, ami a postán. Megpróbáltam fölfeszíteni, hogy benézek alá, de hogy abban egy büdös forint nem volt. És akkor jött a biztonsági őr, ne fektegesse a készüléket. Állok 0 pénzzel, 20 ezer forintot akartam levenni, még jó, hogy nem többet. Lemerül telefonnal, és ott van egy, ha bármilyen üzemzavar, hívja 0-1-3. Ha mondom, ez akkor sanszos, hogy ez elmarad. Úgyhogy ilyenkor mi van? Semmi. Hát, ilyenkor mi történik? Én ott nem tudtam fölhívni senkit, mert le voltam merülve. Gondolkoztam, hogy valakit megállítok, hogy az újságostól kérek egy telefont, de mondom, ez olyan nyomi. Hogy mondom, add már ide a telefonodat, mert most elintézzék róla egy hívást, de kifizetem, de aprom se volt, akkor tudod, hogy ez egész ilyen nagyon kellemetlen, hirtelen egy pillanat alatt én nagyon kiszolgáltatottam ezt. Hát mondom, akkor ezt most itt hagyom. Megjegyeztem, hogy melyik automata volt. Föltöltötted a telefont, és bekapcsoltad, vagy ez azóta se történt meg? Most is de hát azért Feri, azért mit tudom, hétfő délelőtt 11-kor hát lemerülök, én, azért kedd reggelig át, azért szóval retard vagyok. Azt mondod, most már nincs rá szükségem. Értem, hogy vannak annyi képességeim, vagy korlátaim, de nem, hát azért egy nap alatt sikerült egy töltött. Megkaptam el az SMS-t, erre vagyok. Megkaptam, és levonta. Hát akkor az elment az a lóvé. Ez visszaállt. Nem ment el. Hát most Bali szembeszáll a bankokkal. Tehát Bali versus bank, bankharc lesz itt. Kezdődik a háború. Ha majd bank főrobban, akkor az én vagyok. Nem, figyelj, nem is az összeg, nyilván az is, de hogy elvi kérdés, nem. Na, ezt most nem nyelem. Hogy bizonyítod, hogy nem adta ki az automata a pénzt? Bizony. Kikérem a felvételt. Ahogy megnézetem a gépet. Ügyvédi csapat. Hát figyelj, arra van egy felvétel, hogy odaléptem, és nem vettem el a pénzt. Van egy felvétel, hogy egy ilyen kicsit álmosfejű riadt csávó odalép, berakja a kártyát, ez voltam én, nagyon kellett volna már rohannom, mert már egy másik helyen kellett volna, nem gyerekért az óvodába. Nézem,
sem. Lehajolok, rángatom, hát az a videó megvan elvileg, nem? Hogy ott egy, tehát nem ez a pénzfelvevés normális úgy, hogy egy ember riadtan néz, fölnéz, visszanéz, húzogatja, rángatja az automatát, hát kicsit megpróbálja fölemelni, akkor ketten rászólnak, hogy ne vidd el, mert rendőrt hívunk, akkor bocsánatot kell, visszarakja. Csak tehát valami van. Tudod, mi lesz ebből? A bank visszaperel, hogy fel akartak törni az automatáját. Igen. Én ezt csinálom. Nem rendeltetésszerű használat, a rongálás ténye megtörtént. Igen, rongálás. De az az egyetlen bizonyítékom, azt le kellett volna fotóznom, hogy kiírta az automata, hogy üzemzavar. Igen. Üzemzavar. De mivel fotóztad volna le, hiszen a telefonod le volt merülve. Ugyan. Érted, francba? Igen. De mondjuk lefestetted volna. Ha mandálad valahol egy jó kis izé, egy kis hogy hívják, ilyen kis ceruza csutak, akkor gyorsan egy skiccet. Nézze, csak ez volt kiírva. Igen, itt álltam én, ez vagyok én a pálcik ember, pont, veszőcske, kiszem van a fejecske. Szóval, hogy lefotózni se tudtam, tényleg. És álltam ott hülyén, és megnéztem, mikor föltöltöttem magam, mikor hazértünk, és hát ott van. Aha, levonta a ott van. Egy dolgot tudsz tenni. De hát ez nem korrekt. Ez most nagyon nem korrekt. Mondom, neked egy dolgot tudsz tenni, pénzszámlálás az automatában, a bank hivatalos emberével ki kell menni, ugyanis, ha a gép neked azt írta, ugye ők levonták a viszezvet, de nem adta akkor ki. Igen, akkor a gépben 20 000 forinttal többnek kell lenni, ha te vagy az egyetlen károsult. Igen. Érted? Ugyanis a gép írja az egész napi kiadásokat. Azt, hogy kiadtam 3.220.000 forintot. Hát, az Balinak most kütyölt. És 3.240.000 van benne, mert a tiéd az. Aha, az Balira. Így köhögik. Így fogtok köhögni, bankok. Ez a harc. Ez az én pénzem, nem a végső, de. Hát ha csak kisvártatva, ki nem adta egyébként a 20 ezer forintot. Tényleg valaki, és valaki arra. Én már milyen rendes. Hello, de jó fejek. Valaki nem hiányzik. Autós töltöm nincs, mert elszakadt benne a kábel. Már hogy van autós töltöm, nem tudtam magam tölteni, mert hogy az ilyen kontakthibás lett, az effektíve elszakadt. Úgyhogy, hát ilyen nagyon zaklatott nap volt ez a tegnapi, de... De fót szép. Fót nagyon szép. Nagyon szép. Hát, komolyan, olyan paloták vannak, hogy így álltunk, és így néztük. Az a római katolikus templomot nem lakna. Ja? Szép egyébként, tök igazad van. Kakas, mindenki nézze meg, aki arra jár. Hát, egy kakas volt, de te másik kereszt. Itt nem is értettem. Gömb, hát mondom, nézem én ezeket a palotákat. De... Szóval olyan a házak épül, mindig megyünk arra, mert ott lakik, mondom, a gyerekorvos, és mindig megállapítjuk, hogy a francba. A francba. Igen. Ez egy nagyon szép hely. Ezeknek a gyerekorvosoknak is jó megy. Fogtom mi? Halla fogti gyerekorvosok. Na mindegy. Úgyhogy? Úgyhogy ma indítod a harcot. Gyerekek, ma indul a harc. Aha. Ezt én visszaszerzem. Hallod? De ne hagyd bennük. Hallod, ha kell, a falból kitépem az automatát, elvizem a garázsig, ott kiszedem belőle a pénzt, és utána visszarakom. Na mindegy, tényleg, ilyenkor mi van? Hát én megkértem volna valakit. Vagy telefonálhassam? Persze, neki a napsztoria lett volna, szerintem tök szívesen odaadta volna a telefonját. Vagy legalább, vagy azért, hogy felhívjad rögtön ezt a bizonyos számot, vagy azért, hogy készítsél egy fotót, vagy nem tudom. Na jó, csak akkor utána e-mail címet, akkor kifizetni a hívást, akkor egy nincs nálad egy automatával. Tök nyom, hogy szia, add már kölcsön a telódat, mert lemerültem, csöröghetnék egyet, adok egy 20-ast. Mennyi egy perc hívás? 50 forint, aha. 30 forint. De nem volt nálad, nem. Úgyhogy, ezt megpróbálják visszaszerezni. Na jó, na kíváncsi leszek rá, hogy hova fajul a háború. Igen. Mi lesz a vége? Letérdeltetem-e. Most azon is gondolkoztam, hogy mi van, ha tolvajok. Tudod, eszembe jutott, ott beugrott ez a fölragasztjuk új előlapot, nem jön ki a pénz. Az a nyelvrész, ez mondom, emelkedett. Mondom, hát körbenéztem, tudod, megnéztem a gyanús arcokat, mondom, olyan vagyok, mint egy szoftver, mindenkit rögzített, pislogtam, így körbenéztem. körbefotóztam a területet, egy ilyen fáradt újságos, ott áldogált, ketten jöttek ki ott a hiperből, de úgy nem tűnt senki ilyen tolvajnak. Mondom, akkor oda megyek. Szerintem az újságos volt. Igen. Figyelj, hogyha nem tudod fölemelkedni a kis takaró lemez. Föl tudod. Ja, hogy fölemelkedett, visszament. Mint erőlködött, vagy fölemelkedett, visszajött. Ez volt folyamatosan, 2 percig. Majd kiírta, hogy üzemzavar. Én elküldtem egy nőt, hogy menjen innen, mert nem jó az automata. Senki nem jött a közelébe, amíg én küzdöm. Majd 1 percen kiírta, hogy üdvözöljük, kérem dugja be a bankkártyáját, tehát megjavult egy pillanaton belül. Ugye? És akkor nem próbáltál újra kivenni egy 20-ast? Hát, ha kaland, kaland. Mondtam, akkor nem, átmentem egy másik. Na még egyszer. 100. A igen. Nem simán lehet, hogy elfogyott benne a pénz, tudod, csak akkor viszont ki kéne, hogy írja, nem, akkor azt írja, hogy nem áll megfelelő címlet a rendelkezésre. Igen, valami igen.
Hát az lehet, hogy elugrott, elment az. Na jó, csak mi van akkor? Most nekem egy 20-as, oké, most nem azt mondom, hogy kevés, de én most valaki lekér, mit tudom, egy kilót. És az utolsó pénze. Igen. Vagy 50-et, vagy 70-et. Nyilván ritkán fordul ez elő, nekem ez az első ilyen a bankautomatával kapcsolatban, tehát nem volt ilyen tapasztalásom. Ott állsz, nem? Csak egy hónap mire visszautalják? 30 nap, lehet 20 nap, 10 nap, tehát azért nem mindenkinek megy ez ilyen könnyedén, hát mert most én most ebben a 20-asban nyilván nem fog belehalni. De, perelünk, tesó. Igen? Ott vagyunk. Jól van. És kérhetsz ilyenkor kártérítési pénzt? Kamatot, minden. Egy napos kártérítési középárfolyamot. Igen. Ne úgy meg kellett volna vegyél valamit nagyon sürgősen. Igen? A gyereknek gyógyszerre kell. Mm-hmm. Vagy élelemre. Hát meg sorsrejje és elmarad haszon. Igen. Igen. És akkor mondhatod-e azt, hogy kedves bank, én ilyen kár. Kedves bank, ez jó. Ez jó. Kedves bank, engem kedves, kárért. Kedves bank. Kedves bank, engem kárért, fizessed ki. A pirosra raktam volna, és ha még a feketén, akkor is nem. Jó, 1.400.000-ból jöttem volna ki. Igen, 20-at tettem volna fel, igen, akkor annak a fele ez egy 10-es, kérem szépen. De gondolj, milyen ciki, odaadsz valaki, azt mondja, szia, ne haragudj, odaadnád a telefonodat, hogy csörögjek egyet, és azt mondja, hogy ne haragudj, nem. És próbálnád meggyőzni, de nem akarok elrohanni vele, tudod, mert az az érzeted, hogyha egy vadidegen embernek odaadod a telefonodat, akkor az valószínű elrohan vele, nem? Hát így azért, szia, add már egyet, hadd csörögjek már egyet. Csak odaléptem volna valaki ezt, hogy szia, hát... Na jó, az az év sztoria lett volna, hogy te ellopsz egy telefont nyílt utcán fényes nappal. De nem, hogy és ő mondjuk azonnal nemet mond. Hát azt nem merte megreszkírozni. Igen. Mondom, azt mondom, milyen kellemek. Ne ragudj, nem. Ne ragudj, nem. Nem. Nincs sajátod. Cikében, és tovább megy. És ott állsz leforrázva, tudod, a kis sós kifliddel, amit még meg tudtál venni az utolsó pénzeden. Érted? Hát az így telefon tarhálni nem szoktak, nem? Vagy ha kérnek, vagy ez egy hülye világ, hogy már nem mered odaadni a telefonodat, hát, mert félsz, hogy elfutnak. Mi van, valaki tényleg bajban van? Hát lehet, hogy akkor azt mondta, hogy nem adja oda neked, viszont akkor ő felhívja őket, és akkor elmondja a tényállást. Itt egy hülye. Nem itt áll mellettem egy fiatal ember, nagyon hasonlít Sebestyén Balázsra, de annál sokkal izgatottabb, őt kiegyensúlyozottabb embernek ismerem, ez meg itt őrjön mellettem. Igen, borogatja az automatát, rugdossa, és megpróbálja felfeszíteni egy csavarhúzóval. Ugye, hát szóval, hogy te odaadod vagy validegennek? Oda, hogy szia, bajba vagyok, egy garázsban, egy mély garázsban. Mert ez a mély garázs mellett volt a járónál. Szia, add már oda a telefonodat. Hát úgy adod oda, hogy azért így nagyon ott vagy, hogy nehogy elrohanjon. Tudod, hogy azért így ne rohanjon el vele. A fotóid, a telefonszámaid, a PIN kódod, a videóid, minden ott van. Szia, add már ide, te csörögnék egyet. Na? Hova? Kinek? Mi bajba vagy, vagy segíthetek? Vagy, ugye, szóval, hogy nem automatikus, nem? Hát igen, az ember azért van egy, de mégiscsak fényes nappal. Hát de fényes nappal fényes nem nappal lehet szaladni, nem vagy mi a? Ne, hát. Vagy mi az összefüggés a napszak? Biztos valaki járókelők. Hát na, hát aztán a járókelők üldözőbe veszik, ők kamera, aztán olyanok. Kamera, igen, tehát hogy ott azért könnyebben azonosítható egy ember. Mondjuk, hogy éjjel állsz valahol, érted? Mitől tudsz egy embert azonosítani egy kamerán? Semmitől. És van egy felvételed, nincs neved, nincs semmi, ez büdösen hány olyan van, hát, nem találod az arcát. Az más. De van egy arc, aki ez nem tartozik név, azért azt úgy még nehéz megtalálni. Hát nehéz. De a rendőrök ügyesek, biztos megtalálják. A rendőr bácsi? A rendőrbe. Éjszaka nem úgy lépnek hozzád. Add ide a telefonot, kis csillamerűtök. Az egy másik. Ezt szeretne valahova? Azt csinálok valamit, akarok, az ennyi. Már. Mert szerintem az ember ilyenkor látja, hogy mit tudom én, valaki éppen szül, vagy valami, akkor persze odaadod. Nem? Tehát nem odaadni, az most úgy otthagyni valakit, hogy lehet, hogy tényleg bajban. Én adtam már egy oda telefon, és nem szaladtak el. Hát mondjuk az is oda fedő sztorid. Elnézést, ott tudnám, hogy telefonját szülnék. Én most nem tudok telefonálni egyet, itt azonnal megszülök. Tehát, hogy mit tudom én, tényleg egy bajban lévő embernek nem odaadni, ahhoz is pofa kell. Én odaadtam volna. Nekem? Hát jó, persze, ismerjük egymást. Kösz szépen, nagyon rendes volna, mert egyébként. Én meg nem a neveden szólítottalak volna, ha ezek után odaadod, az igazán rendes. De Jani, add már ide a telefonodat. Ne haragudjon, uram, ismerjük egymást, és tovább mentél volna. Uram, ne haragudjon. Bajba, segíthetek? Na mindegy, úgyhogy ez volt tegnap, de végül is minden megoldódott. Minden jóra fordult. A gonosz elnyerte méltó büntetést. Igen, volt gonosz is. Aludjatok jól, gyerekek. Álmodjatok egy szépen, jó éjszakát, gyerekek. Ez volt a 20 ezeres mese. Vannak az úgynevezett elszúrt napok, tudod, amikor már nyomottan ébredsz, semmi nem jön össze. Amikor így minden összeesküszik ellen. Á, nálunk tegnap nagyon nagy nap volt. Új családtagok érkeztek. Egyenként 120 literesek.
120 literes új családtag. Vették két kanna benzin. nem. Emelkedés esetére, vagy mi? Megjöttek a szelektív kukáink, képzeljétek el, megkaptuk őket. Az otthoni szelektív gyűjtéshez. De ezt rendelni kellett? Te külön kérted, vagy ez jár minden? Nem, ez jár, ezt kaptuk. Ezt papír? Kaptuk. Papír van, kék, persze, és egy így sárga műanyag. Így is van. Az üveg kivételével gyakorlatilag mindent tudunk most már otthon gyűjteni. Én ennek nagyon örülök, megmondom őszintén, mert innentől kezdve senki nem mondhatja azt, hogy nincs lehetőség a szelektív hulladékgyűjtésre, mert hogy lesz. Tehát csak a portára kell kísérni. Persze, így van. Ennyi. Hátra, előre, attól függ. Ezt önkormányzatok kaptátok? Igen, igen. Két szép kis kuka, vadi ujjak, mondom, 120 literesek, havonta egyszer fogják őket elvinni, és gyakorlatilag az üveg kivételével mindent tudunk otthon gyűjteni. Műanyagot, fémet, kartonos, italos karton, papírt. Fémet hogy gyűjtesz a méhben, nem? Hát nem feltétlenül öntött vashat. Vagy a igen, azért az kicsit síndarabokat. De nem úgy volt, hogy idéntől vagy jövőre minden háztartás most már szelektíven gyűjti? Ugye beszéltünk arról, hogy a panelban, hogy gyűjtik meg, hogy kapunk kukákat, és ja, ez elindul ez a szelektív gyűjtés. De hát mondom, a kertváros részeken így. Így. Uh-huh. Ott mi még nem kaptunk kis kukánk. Ilyen. Nagyon jól néznek ki. Jöttek a fiatal emberek, meg a középkorok, meg az idősebbek. Én fiatalra találkoztam, és akkor így szépen így háztól házig húzogatták a kukákat. Mindenki szépen aláírta a kis papírt, aztán átvette, és akkor így ennyi. Átvettem, átvettem, így van. És innentől kezdve gyakorlatilag már tudjuk. Most már három kukánk van otthon. Nagyon menő. Eddig se volt benne szinte semmi egyébként, már alig dobunk ki valamit, ami nem a szelektívbe kerül, de most már aztán végképp. Meg lesz oldva a dolog. Úgyhogy... Na, az menő. Na, igen. Úgyhogy átadjuk teljes mértékben a terepet azoknak, akik a sittet hordják ki a szelektív. Hát nálunk a közelben van ilyen? Van ilyen, persze. Hú, hát nem hiszitek el, bevásárlóközpont, nem is kellős közepén, de a szélén, Barkácsáruház mellett, síthalom a szelektívnél. Mert onnan úgy is elviszik. Azért érted, persze. Kukások jönnek. Na ez de most tényleg fém, üveg, a féltéglát hova francba teszed? Hát tök igazad. Érted, azt valahova vinni kell. A levert vakolatot hova teszed? Valahova vinni kell. Hova vigyem? Oda, az erdőszéle meg ahova, már tele van. Igen, erdőszélére nem viszi, mert kultúrlény. Érted? Igen. Kultúrlény. Ezért oda viszi a szelektív hulladékgyűjtőt, hiszen oda úgy is jön a kuka. Nem? A hulladék. Szerintem tök jó fej. Abszolút. Tudod te mennyi egy ilyen konténert bérelni, amivel elviszik? Tudod te mennyi? 6000? 60000, azt mondja. Ezért pakolok mindig a szomszédnél. Hát persze, világos. Hát nem. Egy ilyen lerakott konténer az utcába, az szinte kiállt, hogy pakolj belém. Igen, nem? Itt vagyok. Van itt vagyok, kisgazdám, van még helyem. Vagyok. Nem mondhatja, hogy kisgazdám, hiszen nem te bérel. Igen, itt vagyok, és a szomszédja. Itt vagyok, szomszéd. Már is szomszéd. Pakolj belém, tégy magadévá. Igen, itt társítozom üresen. Látod, nem vagyok kihasználva. Hozzatok, még hozzatok. Jaj, nálunk most lesz lomtalanítás. Májusban. Repül minden, mi? Fú, gyerekek, úgy szeretem a lomtalanítást. Na, abban lesz, hogy ki tudsz pakolni egy csomó minden, amikor annyi minden gyűlik össze. Nyis előtte egy garázsboltot. Tessék? De használhatatlanok, tehát nem olyan, ami fene se tudja, szerintem ott te mondjuk tudnál jó vételt csinálni egy-két dologból, de nagyon más nem. De amit nem használtatok, az nem feltétlenül használhatatok. Nem úgy értem, hanem mit tudom én, szétszettünk egy szekrényt, és van egy fél darab ajtó, van egy műanyag rész, van két, mit tudom, kannám, meg ilyen hülyességek, de nem, tehát nem jó általában én a... Tessék? Jó kannám. Há, olyan bíbik, te hallod. Csak szél azt, hogy kannáj. Szóval nem tudnád nagyon használni igazából. De olyan igazi lom. Most egy fél ajtóban azért még sok mindent lehet csinálni. Így van, hát ha a szomszédnak is van egy fél. Akkor az már egy egész. Igaz, hogy más színű lesz, de... Majd átfesti. Szóval lomtalanítás. Na jó, hogy állunk játékkal? 1-0. Egész jól. Ide. Elhúztuk. Jobban nem is állhatnak. Jani elhúzott. Mondjuk. Ja, Barbit csináltad. Aha, ki tegnap. Ugye? Csináltam tegnap. Szegényt, igen. Jó, hát nem szegény. Hát játszott, kikapott. Most mit álszenteskedünk, nem? Hát nyerni akarunk. Örüljünk már. Hát, örüljünk már. Jó lenne, igen, hogy kérlek behúzni most egy olyan hetet, amikor végig nyerünk. Már nagyon régen volt egy ilyen 100%-os. Ne legyünk nagyra vágyok. Egyetlen próbáljuk megnyerni, mert ha most megnyerjük egy 3-2-re, akkor nyerjünk jövő héten egy 4-1-re, és aztán nyerjünk majd egy 5-0-ra, nem? Két elvesztett hét után egyből egy 5-0-ra. 5-0-t akar? Meg lehet, csak kevés az esélye. Nem vagyunk olyan formában. Jó, mindegy, lehet jelentkezni játékra, nézzük meg, hogy ki kit hív ki. Jó, arcoskodva vagy nem arcoskodva, nincs feltételhez kötve a játékra való jelentkezés. SMS-ben lehet megtenni, mi pedig jövünk a hírek után. 10 perc, pontosan 7 óra, jó reggelt kívánunk mindenkinek. M0-as, M3-as felé, új rész, Cinkotai 58-as kijáró előtt a felüljáróról mérnek a jobbágyék. Szegények. Ez Tom küldte.
nekünk. Ausztria felé a lébényi lehajtó után a felüljáró alatt mérnek a zsaruk, ezt pedig Ádám üzente. 204-es kilométerkőnél Nyíregyháza felé mérik a sebességet a rend álmos őrei, üzeni nekünk Kornél, ez az M3-ason van. Kornél, köszi. Trafi hevesen méghozzá tank felé tartókat mérik, ezt pedig Anita üzente nekünk még fél hét után 4 perccel. Mi pedig valakivel már is játszunk. A verhetetlen rádiós trió felkészült a harcra. Egy műsorvezető, 4 tiltott szó. Fekete, fehér, igen, nem. Felkészültél? Jól gondold meg a választ. Halló, jó reggelt! Halló, jó reggelt! Szép jó reggelt kívánok! Jó reggelt, Sanyi! Igen. Majdnem rosszat mondtam, de megvagy, megtaláltalak itt az éterben. Sanyikám, mi újság, merre vagy, hogy telik a reggeled, hogy vagy? Sziasztok, jó, telik a reggelem, M3-oson vagyok Budapest felé. Pont megálltam egy parkolóba. Nagyon helyes, árut szállítasz? Igen, de Pestről. Pestről, aha. Igen. Pestről. Mit viszel? Kínai árut. Ó, eredeti? Persze. Már csak az az eredeti. Van olyan, hogy kínai eredeti? Tehát van az, aminek a kínai az eredetie? Mondjatok egy dolgot, aminek a kínai az eredetie. Például a gungvau csirkével. Igen. Kínai porcelán. Kínai porcelán. Szerintem azt még ott csinálják, de már az sem biztos. Ugye, hogy kevés ilyen dolgot tudsz mondani, aminek a kínai az eredetie, nem? Én például kínai pálcát, evőpálcikát vettem, most Made in Korea. Mondjuk ott is használják, de azt direkt úgy árulták, hogy kínai evőpálcika. Aha. Nem tudom, van-e különbség a koreai és a... Nincs nagyon. Ugye? Nincs. Sanyikám, kivel szeretné játszani? Hát megpróbálkoznám veled, Balázs. Jó. Én a héten még nem játszottam. Úgyhogy nem mindhez egyetlen számítana. Csak adjál neki. Próbálok időt húzni. Csak Jani? Kell, jó. 3, 2, 1, fire! Na figyelek. Kérdezel, vagy kérdezek? Kérdezi, Balázs. Milyen kínai árukat szállítasz? Az oké, hogy kínai, de mit? Farmert, sportruhát. Ilyesmiket. Ez ilyenkor egy... Cipőt is? Ja. ez ilyenkor egy kamionnyi, vagy hogy kell ezt elképzelni? Egy busznyi. Aha. 5, 6, köb, 12. Mennyit vezetsz ilyenkor? Hány kilométer? Vagy mi egy napi adag? 300 egy irány, 300 vissza, az körülbelül... Tehát ilyen 650 kilométer? Természetesen. Az elég sok. 670. Az elég sok, ugye? Hát volt több is már. Uh-huh. Szeretett csinálni egyébként? Más lehetőség nincs. Kell, muszáj. Család van, muszáj. Van gyerek is? Van kisfiam. Most lesz... Kisfiú? Április. Ja, természetesen. Pedig majdnem. Nincs oda, csak tavon. Megvan. Igen. Szép volt, Sanyi! Köszönöm! Ügyesen játszottál, próbáltam mindent, rövidet, hosszút kérdezni. Majdnem kimondtam. Jó, de megálltál, úgyhogy ha megállsz, az nem számít. Nem számít ennek. Igen. Jó, hát nem tudtam mit csinálni, gyerekek. Hát én próbálkoztam már a hívással, sok SMS-t írtam, próbálkoztam. Bejutottam. Igen, nem támadtál vissza, viszont ügyesen védekeztél, és ez is... Hát mert tudtam, hogy beleléptek a csapdába, ha kérdezek. Igen. Jól van, küldjük az ajándékcsomagot neked, jó? Annyira nincs. Köszönöm, jól, köszönöm. Sziasztok. Köszi, jó utat. Szevasz. Hello, ciao. Hogy állunk akkor most? Egy-egy. Uh-huh. Jó, hát itt nem jó. Nincs semmi sem veszt, olyan, mint hogy kezdenénk újra a hetet. Igen. Igen. Nem erre számítottam. Nem baj. Nem tudok már olyan egyértelműen nyerni, mint régen. Ez megvisel lelkileg, higgyetek el. Nem. Szeretem, ez a, most a, ott a tudatodban ott van az a 20 rúgó. Értem, ami be van szorulva az automatába. 25? 25, persze. 20-at mondtál. Na, próbáltam öttel kevesebbet. Igen? 25 megnéztem. Vagy azóta már írtak? Nem. Kedves Balázs.
Nem, 20-25, nem megnéztem. Jaj, nagyon aranyosak voltak egyébként, a kedves biopontos barátaink tegnap a, nem tudom, honnan kaphatták a fülest, hogy elfogyott az agave szirupunk. Mennyit kaptunk? Hogy 30-at. De hogy annyit kaptunk, hogy akár nagyon. Marcpokolást is készítettünk belőle. De nagyon drágák, igen, köszönjük szépen. 4 perc van pontosan, 7 óra a hírek után, jövünk vissza. 7 óra múlt 8 perccel, hello mindenkinek, jó reggelt, hello Jani, hello Feri. Sziasztok, jó reggelt. Hello. Mindenki. Hello. Uh-huh. Hello. Nem, kértem, hogy kicsit erősítsünk a mikrofonomon, csak most meg torznak hallom egy picit magam. Sok Zsül, nézd meg! Hello! Aha, egy lehelletnyit így, igen. Igen, igen, igen. Na, hogy piros tartományba lépjek. Aha. Most visszaléptem a piros tartományból. Hello! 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 Na, ugye, ugye milyen műszerek vannak? Imádtam, fiam, amikor én először... Miket lehet itt nézni, mi? Amikor először láttam így ilyen képernyőn, ilyen egymással párhuzamosan, ilyen mozgóják kis sávokat, akkor én ott révbe értem. Anna, akkor, igen, akkor úgy éreztem, hogy utolértem a 20. századot, de most komolyan. Tehát amikor így elmentünk rádiózni először, egy iskorádióba, és akkor ott voltak ilyen dolgok, és akkor ott voltak, még kezem voltak, még volt, igen, és akkor így tudod, hello, sziasztok! Azt a mindenit, mik vannak? Mik vannak, mi? Na, itt vagyunk, és mondom a közlekedési híreket, mert hogy elég sok van. M1-esen 53-as kilométer mind a két oldalt leállósában defektes kamion áll, ezt Lackó küldte nekünk. M1 Lébénynél trafi üzeni nekünk Reni. Aztán Budaörsi úton a reptér környékén az arra közlekedők vigyázzanak, egy idős hölgy integet és toppol, ne vegye fel senki. De miért ne? Csak az anyós raktam ki, álljon be, ja. Sportoló hölgynek így legalább hasznát veszem, ugye István? Ne vegye fel senki. Ne vegye fel senki. Korrekt, mi? Így van, István küldte nekünk. Aztán... Trafipax az M1-je, 142-es kilométerénél Hegyeshalom felé a Lévényi kihajtóban Akrobata küldte nekünk. Köszönjük szépen. Mosonmagyaróvár és Halászi között mérnek a birkák a bányánál. Nem, légy. Nem, írjunk. Ne, írjuk, hogy rendőrök, igen. vagy buckalakók lézereznek. Vagy, hát a buckalakó az nem bántod, a birka az nem jó. Győrben a 83-as bevezetőn a temetőnél mérnek egy fehér Seatból romboló üzeni. És a 4-es főúton Püspökladánynál drága fotók készülnek. Gyerekek, régen volt ennyi trafink, mint amennyi most van. Tavasz. Nem? Rajzás. Rajzás bizony. Van. 204-es kilométer Nyíregyháza felé szintén mérik a sebességet, a rend álmos őrei, üzente nekünk Kornél, és trafi hevesen a tenk felé tartókat mérik, ha még nem mondtam volna, akkor Anita küldte ezt nekünk. Végzik köszönjük csak szépen. A munkájukat, és egyébként olyan rendesek, engem ma igazoltattak. Na, tényleg? Kerékpáros igazoltatásról. Nem figyelt rá. Tényleg, képzeld el. Na és mi volt? Semmi. Oda kanyartak mellett két oldalról, mint két kísérő vadász. Igen, persze kék villogóval, és hangos bemúlva. Azonnal álljon meg! Kérjük eljön az út bal oldalára. Lehúzódtam, megálltam nekik rendesen, és kérdezték, hogy kerékpárral. Hát mondom. Nem, lóháton. Ha és amennyiben ez a gépjármű. Ez egy vasderes alatta. Akkor az, és ellenőrizték a lámpaszettemet, hogy megvan-e rendes, és a féket is ellenőrizte. De ez ilyen, hogy zelik, hogy szájó le Rákóczi, hogy leszhet, ő megy egy karikát, és megnézi a fékedet? Mm-hmm. Az, hogy, igen, és a farol egyet? Vagy hogy ellenőrzi a rendőr a féket? Hogy van-e fék. Tényleg? Első, hátsó féknek kell lennie, és akkor be kellett húzzam. És volt, igen, behúzni csak az elsőt, hogy lássa, hogy nem megy tovább a kerékpár, csak a hátsót, nem megy tovább a kerékpár. De ilyenkor hol int le? Tehát te mész az úton, és ő leint egy ilyen fehér villogó lámpával, vagy hogy? Jöttek a körúton, én is a körúton jöttem, megelőztek, megálltak, és akkor ott megálltak. Rámentek a bringás útra a kocsival. Nem, nincs ott azon a részen nincs bringa út még, a körúton, az csak a stadionoktól van idáig hozzánkig, és akkor én ott mentem a stadionok előtt. Ott megálltak, és nagyon kedvesek voltak. Mondták, hogy elnézést. Ellenőr, persze, bukós is csak volt rajtam, fényvisszaverő csík a lábamon. Mondták, hogy ezt reggel kihagynák, ha este lenne, akkor megpróbálkoznak vele. De mondtam, hogy így reggel még nincs. Feltűnően cikcakban haladt Rákóczi úr. Hát mondom, arra az út, kerülgettem, tudod? Gyerekek, most nagyon nagy bajba lennék, mert én bringázom a gyerekkel, meg itt szoktunk menni, úgyhogy felrakjuk a bringát a kocsira. Elmegyünk kocsival, eszünk egy fagyit, aztán visszatolattok. Nem, tényleg úgy csináljuk, hogy mi elviszük a bringát valameddig. Ugye mi agglomerációban lakunk, onnan betekerni, vagy elütnek, vagy kiköpöd a beledet. Tehát ez nem jó, mi elmegyünk mondjuk a római fürdőt, lerakjuk a kocsit, felnyergelünk és kitekerünk Szentendrére. Tehát ilyet csinálunk. De most kérdezni hármat tőlem, hogy mi a kötelező felszerelés a bringán, kérdezzel. Hát. Én nagyon nagy bajba lennék. Szerintem engem megvágnának a rendőrök. Kérdez, szerintem nem.
a válaszok után vágnak, én tudom, hogy hol vetted a kerékpárokat, ott mindent ráraktak, hát ez egy kifejezett kérés volt egyébként. Ugye, én úgy érdekel, mint egy karácsonyfa. De mi a kötelező? Tehát mit néz a rendőr például? Mondom, neked na. Macska szem, sárga színű macska szem, az első és a hátsó mind a kettő keréken. Aha. Tudod, ez a küllő közébe szorított kis sárga. Mi oldalról jön a kielő? Tehát hátulról jön a kielő. Hát oldalról is, oldalról is. Tehát kell a macska szem, a fényvisszaverő, első-hátsó világítás. Igen. Független egymástól, az első-hátsó világítás, első-hátsó fék is kell. Igen. Aztán jó, ez kicsit ez az első-hátsó fék, ez szinte olyan már egy komolyabb bicikli, első kerék, hátsó kerék, tehát az mondjuk azért van, nem? Igen, tehát, hogy az, igen, legyen rajta első kerék. Ezek mind a kötelező. Igen, ezek rajta mi kell, hogy legyen? Bukós isak? Bárja, meg kihagytad a csengőt, mert hogy annak egyébként kell lennie rajta, és talán itt buknál meg. Nincsen csengőm. Kötelező elem a bringán a csengő. Igen, szerkezet. És mi van, ha én iszonyatosan tudok dudálni, vagy tülkölni, vagy bármi? Szájjal? Hát, szájjal. Tehát nekem csengőt kell raktam a bringára, tényleg? Tehát kell a csengő? Kell. Kell, hogy legyen rajta. Tényleg? Az nincs. Akkor már bukó. És akkor megbüntetek 10 000 forintra, mert nincs csengő. Meg. Ja, Istenem. Vidd el azt a csengőt, amivel a komornyiknak szok. Az aranyat. Igen. Az arany csengettyűt. Bukós is a kötelező? Bukós nem. Isak. Nem kötelező? Lakóterületen kívül. Kívül kötelező? Igen. Ja, igen. De egy városban nem. Azért, mert egy csomó mindenki nem látok bukós isakot. Miért nem kötelező a bringásoknak a bukós isak? Ha a motorosoknak igen. Mert nem mész olyan gyorsan elméletileg, bár azért egy 40-et mondjuk, aki jó, az simán meg tud sekerni. Te kezd ott a Rákóczi úton vagy valahol, akkor ott miért nem kötelező? Jó. Mindegy, nem akarom, hogy kötelezővé tegyek, csak kérdezem. Tehát ezek a kötelező felszerelések a bringán. Aha. A nagyját, azt tudom hozni. Hát csak a csengettyűnél. A nagyja itt van, biztos úr. Igen, az apró meg nem számít. A három biciklőről össze tudja gerebjézni ezeket a dolgokat. Nem, de bár. És akkor igazolnom kell a bringa eredetét is? Hát az egyébként ez egy érdekes dolog. Ezt nekem nem néztek most alvásszámot, de én már hallottam olyat, hogy megállítanak, felfordítják a kerékpárt, mert ugye ez alul van a középső tengelynél, a hajtótengely alatti részen van. Ráraknak egy rajzlapot, ne satírozza. Hát satírozza, és a számítógépbe beolvassa. Igen. Egyébként meg, ha hárman mentek, teszem föl Viki elől, Benny majd te, igen? Akkor ugye mondhatnád azt, hogy elég, hogy a Vikin van elől, lámpa rajtad hátul. Na? Így van. De Viki nyitotta a sort. Első lámpával én zárom a sort, hogy hátsó lámpával. Szerintem tökre elég. Hát egyébként így is kell, hogyha esetleg valamelyik kötöknél nincsen, akkor ez a célszerű. Na jó, de egyébként mondhatod azt, hogy nem használjuk. Hát akkor közel kell egymáshoz menni, és úgy, hogy legyen fedés a kerékpárok között, hogyha oldalon nézik, és akkor azt hiszik tandem. Vagy hogy egyik, egy nagy. Ez a tandem, ez is egy érdekes dolog. Az tök jó tandem, ezt már? Jó pofa. Nagyon jó. Igen. Én imádom. Mert van lehetőséget pihenni, ha hátul vagy. Én nem tudom. Az valahogy nem az én világom. Ez a következő küldetésem, hogy megszerettessem veled a tandem. Á, igen. Az nem, az egy éles kívül. Órákon keresztül nézni egy izzadó hátat, nincs is annál jobb. Nem, ez a nincs egyéni gondod, azt sem, amit a másik csinál, ha teker, én is tekerek, össze vagyunk nyógyulva, nem, tehát tetszik-e valaki bringázni? Én a tandemet nem tudom. Nekem a tandemen ülő párok mindig annyira furák, hogy annyi önállóság nincs, mondjuk, hogy két külön bringán menjenek, ez nekem már az összegyógyulás teteje. Szeretik egymást, egy bringa. Tessék? Szeretik én tandem ellenes vagyok. Az hülyén néz ki, hogy két ember egyszerre teker, valahogy nagyon béna. 86-ban hegesztettünk egyet, új kígyóson, egy kedves barátommal, és elindultunk Megyesegyházára egy haverunkhoz. Hozzá két fél cseppel bringából csináltuk, csak azt nem vettük figyelembe, illetve hát ő nem, aki hátul ült, hogy a hátsó kormány az rögzített. Tudod, azzal nem tudsz tekerni, és egy nagyon jó kötésű fiatal ember volt, aki az első kanyarra be akart fordulni a kormánya legyőtt, és így ketté tört az egész bringa, na ott hagytuk a batandemezést. Ugye, hogy ez olyan béna? Há, igen, nem? Egy poénra jó, hogy fölülsz a Margit-szigeten és mentek egy kör, de mondjuk nekivágni egy Szentendre-Visegrádnak egy tandemmal, szerintem az annyira nyomorult. Hát nyomorult. Nem így van. Hát de, meg egy picit talán nagyobb ívű kanyarokban talán lehet haladni vele, vagy lehet vele normálisan kanyarodni, de mi van, hogyha hirtelen kell bevenned egyet? Érted? Vagy egy picit mondjuk így meredekebb az a kanyar. Ez nem száguldásra van, az arra van, hogy két ember, aki szereti egymást, hát anya ez. És apa. Igen, akkor menjél sokat tandemezni. Érted, és akkor menjél, aztán tekerjél. Tök jó, ne mondjátok már, miért? Most miért? Nem, nekem engem leginkább az zavar benne tényleg, hogy végig nézed valakinek a hátát, semmit nem látsz. Jó, de ha előlülsz, akkor meg tudja, hogy a többiek nem tekernek semmit. Hátul. Jó, neked semmi nem jó. Ezért szép. Felül az ember saját kis bringája, azt a tempóba teker, ahogy akar, és közben a tájat is látja, de ez, minél többen vannak, mondjuk annál jobb edzés, mert a többiek biztos, hogy hátul trécselnek,
nem foglalkoznak vele, érted? Tekesz, mint a barom. Tudod, miért, hogy többiek nem tekernek, mi hányan ülnek egy tandemen, ketten ülnek. Hát lehet hármas, de most hármas tandem. Jaj, ne, az meg már, az meg már minden. Hát, az szörnyű, de vonatkozó Guinness rekord is. Ó, de szép. Igen, és egy általános iskolai osztály még ott mögötted ül, és 46-an vagytok egy tandemen. Na mindegy, jó van, szóval ezzel a bringával akkor meg egészen jól felszerelt. Igen. Itt szajomban rájöttem. A tiéd, ezek teljesen patentek. És alig használtak rá, de hát, ha egyszer fölkerül valahova, akkor érdemes lesz rá lecsapni. Na és elmeszeltek Feri végül, akkor nem lett belőle ügy? Nem iktattak? Dehogy is, mindenem. Van, megköszönték. Ilyenkor ezek mit csinálnak egyébként, hogyha ha mégsem felel meg a kerékpárt? Ekkor lecsuknak. Akkor hogy hívják, akkor kivonják a forgalomból? Nem, odalakatolják egy fához, akkor leszorítanak a földre, lakattal. Hátra kötik a kezedet, és izé meggyaláznak. Na most mi van akkor például, ha nem nincs személyi okmány, mert a bringázáshoz nem kell. A kreszben benne van, hogy nálam kell, hogy legyen személyi okmány. Én például elindulok ma bringával. És engem valahol megbüntetnek, mondjuk a, nem tudom, egy bicikli úton félreállít egy rendőr, mert oda téved. És nem nincsen semmi, mert én csak bringázni indultam. De akkor mi van? Ha gyalogosan hát akkor... indulsz, is kell magad igazolni. Tehát, igen. Mi vagy te, egy rendőr? Nem vagyok rendőr, csak tartsuk be csak a szabályokba. Mi vagy te, egy önkéntes rendőr? Nem, velük ha gyalogolni indulsz, is kell, hogy akkor, legyen ellen személy. Ha most itt nem mondta, hogy körzeti megbízott lett belőle. Mi, igen, mi előlépte, de új a 13. kerületén. Beléptél az új kígyósi polgári körbe, és masírozol új kígyós utcáin? Beléphetnék, ha akarnék, várnak szeretettel. Ez egy normál állampolgári viselkedés, hogy kilépsz az utcára, megállít a rendőr. Dőre, most elkéri az igazolványodat, akkor legyen nálad. De így bennétek járőrözni is? Nem, mennék járunk is. Van egy ma kinek a kocsijával megyünk? Nem, kinek van egy 1-2-es elrendszeresített ladánk. Jó, de mondjuk átkapom a melegítő nadrágomat. Nem életszerű, hogy az ember mondjuk a személyigazolványát átpakolja a melegítő nadrágjába. Ugye? Hát ez nem egy életszerű. Elindulsz bringázni. Vitatkozzak már veled. Tehát mi az, hogy nem életszerű? Nem életszerű átrakni. Én nekem például tök életszerű, hogyha a mosásban rakom a nadrágomat. De lefeküdni is elviszed magaddal a szemédet. Nehogy baj legyen, hogy valaki ott igazi. Az, hogy két olyan emberrel beszélgetek, aki elindul innen át a mosdóba, WC-re, és összeszedi a forgalmiát. Igazán, nehogy baj legyen, készüljük fel minden eset. Én kicsit, de valahogy ezt lazábban fogom fel. Mondjuk átveszem a melegítő nadrágomat. Igen? Uram, bocsá, elindulok úgy bringázni, nincsen nálam semmi. Soha nem láttalak téged melegítő nadrágot, tehát már így megborul. Olyan melegítő gatyám van. Fekete, három csíkos, aranycsík. Hát világos. Megőrülsz. Jézus, megőrülsz. Igazi, hogy Jonathan Davisnek a kornba. Megőrülsz. Fel egyesével, tudod, az arany füstlapokat. Az A betűs, fekete és a három aranycsíkos. Adios. És adios, ez már 8, 12 és 24 karátos csíkok így egymás. Megbolondulsz, annyira jól néz ki, és ehhez egy old school, 1900, nem tudom, 85-ös vagy 90-es, régi az old school A betűs cipő. Nem sok kangosztot értek, de ezt régi. Ha régi is. És tessék, elindulok. Aha. Akkor külön azért megbüntetek, mert most én ott valahol mondjuk Töröng Bálint környékén a Benivel bringázni mentem, úgyhogy nincs nálam semmi. Igen, tényleg? Igen. Hát miféle világ ez, ahol már egy jó ízűt se tudsz bringázni, úgyhogy ne legyen nálad személy igazolva. Tudsz jó ízűt, tedd be a személyt, és a Beni azonosító iratait is. Elmész bringázni, és mindig átpakolod a személyt. Rád ez a három csíkos aranyos, ilyen susogós, tudod, ez a tipikus besúrolótól. Bekapja ráadásul a lánc. Majdnem susog, mert ez a fényesebb. Te mindig raksz magad a szemét, ha elmész bringázni? Hát megmondom, hogy soha. Hát, hogy... Na ezért végre állam egy kis kihágás. Na ezért mondom. Nem, jó, mondjuk persze, ha elmegy a közértbe, és akkor amit hazit tekerek, akkor ott van a pénztárc, és akkor benne vannak a személyi okmányok. De hogyha mondjuk kiugrok csak így valahova, hát nem fog magammal vinni csak ezért két sarokra. Akkor hát, kérdezném, futni hogy jár, Vadon úr? Na egyébként ez egy nagyon jó kérdés. Futni, tehát hogyha engem, tehát például, ha valamilyen baleset érne, vagy kirabolnának, vagy igazoltatnának, vagy ne adj Isten, ennél durvább történet, mitől leszólítanának a lányok a métán. És jeleznék, hogy torkos csütörtök van, Jani. Igen, és kiegészítenék az edzésemet, akkor én nem tudnám igazolni magam, mert én nem viszek magammal oda gyakorlatilag semmit. Viszek magam egy kis órát, pár papír zsebkendőt, azt csak. Ja, Jani, de miért kéne, hogy vigyél? Hát ki visz magával futni személyigazolványt? Senki. Hát miért kéne, hogy vigyél? De most mondom, hogy én nem hát, hogy mond, a Ferinek mondja ezzel a hangsúlyjal, hogy de miért? Jaj, Feri. Ő kérdezte meg. Nem életszerű, nem viszek magammal, mert idegesít. Az hát persze, azért én egy klasszik lap, mert nem ázik át, érted? Az izzadságottól, azt nyugodtan hordhatod magaddal. Hát igen, mert tényleg végül is, legalább így később az azonosításnál. Hát ne kerüljön nem kell rá annyit, sor, nem kell annyit nagyon elfáradnál a hétánál. Hát csak ide, ki lehet.
Na mindegy, szóval akkor átmentél az ellenőrzésen. Na is nagyon rendesek voltak, megköszönték, elnézést kértek, hogy megállítottak, az nagyon korrekt volt, egyébként mondták, hogy további jó utat kívánunk, és köszönjük szépen. És ha egy valami gyanúsat látsz, akkor szóljál. Akkor jelezzem. És 13-at is te véded. És megadták a mobíliukat. Milyen jó lenne, a bringáknak is lenne forgalmia? Nem? Hát az marha jó lenne. De ezt most komolyan mondom, figyelj, van egy 50.000 forintos bringád, azt ellopják Bali, tőled. Lenne egy forgalmid, és neked igazolnod kéne a bringa eredetét. Ne, miért? Hát hány bringásnak lopják el a drága bringáját? Nem, elég, hogyha mit tudom én, egy ízében egy közös fotó, amikor a bringaboltól álltok ketten, ott van köztetek a biciklis, az üzletvezető kezdet fog veled, és így benéz. Tehát valami ilyesmi, tehát hogy nehogy már egy forgalmit még vinnem kelljen magammal. És nem kell, hát otthon tartod a forgalmidat. Hogy is elviszed magaddal. Ja. És a bringa lopások, mint amilyen tizedére csökkenének, mert lenne bringa forgalmi. Hát attól még nem találják meg, hogy van forgalmid. Na jó, csak ha ellenőriznek, akkor ugye nagyobb, azért lopott autóval se furikázol nyugodtan, hiszen aha, tudod, hogy bármikor elkaphatnak, tehát hogy nem tudnád újra eladni forgalmi nélkül, tehát hogy még nem tudnád értékesíteni. Nem? Ez hülyeség, bringa forgalmi? Hát nem, az én biciklőmről messziről látják, hogy eladhatatlan. Már nem új. De úgyis viszed a személyid, igazad van, a mellé elfér a forgalmi. Tök jó ötlet. Bringa forgalmi. Hát most valakinek van egy 50-100 forintos bringája, ellopják, hát a szívek ketté szakad, érted? Hát figyelj, akkor legyen a kerékpáron valami vonalkód, azt a vonalkódot leolvassák, és ahhoz tartozik egy, vagy érted, mint egy csipa kutyáknál, érted? Aha. Most komolyan. Tehát olyan, hogy a kerékpározták, megnézi, érted, ott van nálad a személy, és kicsit már tudod, kinek kicsit skifi. Igen. Ilyen leolvasóval megnézni a rendőr, hogy kinek most a bringája. A retiraszkennel. Kis pókok jönnek, és belenézel a pók szemébe, és megnézi, hogy te az vagy-e, akinek a szemében nálad van. Egy kád jeges vízben tudsz elbújni. De a buborékokra vigyázz. Azon bukott. Mi van, ha lopott szemmel bringázol, ja, tudod, és valakinek más szeme van bent a te fejedben. Mész a kocsival, beáll mögé a rendőrautó, leolvassák a rendszámodat, beüti a gépbe, és meg tudja mondani, hogy lejárt-e a ugyanígy meg lehetne bringán is. Ennyi. Ennyi. Fél 80, és megint valami olyat találtunk ki. Már a jövőben járunk, és már megelőztük a korunkat. Már valami olyat találtunk ki. Mikor sehol nincs. Az izotóniásodba beleittak? Adjál már ilyen izék, ez egy parasztvakítás, izotóniás. Hát az egy izol. Ja. Én tenisznél szoktam ilyeneket jönni, igen. És akkor mit csinál veled? Izotonál? Fölizotonál. Föl? És akkor aha. 1000 fokon izotonsz? Igen. Nem, az egyébként nem. Mit pótol? Tökéletesen. Ásvány sokat, igen, kell távoznak. Jobb az izzadsággal. Sokan mondják azt, hogy elég a víz, de jó is egyébként, de hát nyilván pótolod kell a folyadékveszteségedet. És olyankor még nincsen nyitva semmi, amikor te jössz. Dehogy nincs. De van. Te nem tudod. Mi van neked ezzel? Reggel jött hozzám, egy bácsi, képzeljétek, a pékségben előjutott eszembe. Oda jött, és azt kérdezte, hogy itt van a vinitalt árulnak. Hát mondom, hát egy ízét, itt egy deci tejet kérhet. Csavaros kifli. Rövidített árulnak. Kb. 70 éves volt a bácsi. Ő is jól indítja a napot egyébként. Hát 70 évesen már, már az élet napos oldala. Ott már ami a csövön kifér. Mi van ezzel a bringa kerülő, vagy Balaton kerülő? Pont most beszéltük, április 30 lett volna a nagy Balaton kerülés, és áttették május 3-ra, ami nekem nem jó, aztán Janinak nem tudom, úgyhogy én most biztos, hogy nem fog menni. Tavaly voltunk, van kiskör, 9 kilométeres ilyen családi, az is a Balatonparti, tök jó, van egy nagyobb, az 10, van egy 40-es, és akkor van a nagy, az meg 209 kilométer, ami körbe kerüli a dolgot. Szerintem azt próbáljátok meg a nagyot. Aha, igen. Szerintem a Bennit elindítjuk, mi nem. A futóbicikliével. Szerintem ő megcsinálja. Ez az időpont eltolódás, ez sajnos ez nekünk sem. Igen, ez május 3 szombat, igen. És akkor a Balaton déli partjáról indul. Nagyon jó buli. Jó, sokan szoktak lenni. És miért tolták el? Valaki nem volt kondiba? Hát ez lehet, hogy csak így mi találtuk ezt a izét, hogy április 30. Nem, mert nekem az egyik kedves haverom is szintén elkezdett rá készülni, mert mondtam neki, és akkor most mondta, hogy húha, már mindjárt itt van az áprilisi, hát nem. Aha. Mert hogy május 3. Május 3. Van kis koncert egyébként, a izére 9 kilométeres a gyerekekkel érdemes elmenni. Az nem egy rossz, igen. Van konci. Azt írja, hogy hallgató, hogy Svájcban a bringáknak van rendszámuk. Uh-huh. Így van. És hogy van a bringán alvásszám. Ezt többen írják. Az nekem is van a bringám, de az olyan nagyon sokat nem ér, nem? Tehát az azonosításhoz, tehát az olyan nincs így van. Fölírva. Meg nekem meg eredetű csehszlovák alvásszám van, tehát hogy már tudod, amikor már megszűnt egy ország, azután már elég néz utána keresgény. Meg apát kiszedtek köszörűvel, nem mondom. Ja, tényleg.
Vannak ezek a tolvajkergetők, ezek mit csinálnak pontosan? A tolvajkergetők az... Ugye ilyen kamubicikliket lopatnak el, és aztán fölfedezik, hogy hova vitték, ugye? Tesznek egy GPS-t bele, egy jeladót, valahova a vázba, ahol te nem is látod, tehát például a kormánynak leszedi a markolatot, bedugja a csőbe, vissza a markolat, és ott hagyják a bringát valahol, de úgy, hogy figyelik. És a polgártárs ugye meglovasítja a kerékpárt, és ők követik szépen, aztán amikor már betolta a garázsába, tehát hogy nem csak az van, hogy elment vele egy kicsit és visszahozza, hanem így láthatod, hogy be. Tehát meg kell várni, ugye, amíg betolja, hát, hogy ne az legyen, hogy ő csak meg, kipróbálta. És igen. Akkor szoktak volt így kopogtatni, hogy jó napot ki, hogy az a kerékpár, az nem tudom, mit keres önnél nagyon aranyosan, és szólnak a rendőrségnek is. És valakit küldtek már börtönbe azért, mert bringát lopott? Hát azt nem tudom, hogy bringa lopásért börtönbe küldtek, de azt hiszem, hogy van már precedens értékű ítélet, ez jogból kifejezett. Figyelj, azért egy 100-200 ezer forintos bringa. Hát azért kérdezem, hogy annál nincs szörnyű, mikor ellopják a bringádat, csak hogy valaki ezért effektíve már ment börtönbe? Tehát ezek a tolvajkergetők egyébként elintézik, hogy börtönbe, mert nyilván nem ők intézik el, de hogy eljutott odáig egy ügy, és akár, hogy valakit konkrétan lecsukjanak? Rendőrkézre juttatták őket, és akkor onnantól kezdve már a hivatalnak a dolga. Nem tudom, mit lehet adni egy ilyen bringa lopásért. Hogy van-e 6 hónap felfüggesztett. Hát meg erről beszéltük egy kisebb településeken, ez igazából ez ilyen kölcsönbérlet. Tehát kimegy előbb haza a kocsmából. Az viszél a és így falu, de így tisztességesen így megy, és másnap visszaviszed, és akkor felesél van csere. Ennyi, balról jobbra rakják le az ajtóhoz közeledve, és utána jobbról balra szedik föl. Nem, mert vannak ilyen adatok, ezt Anna írja, hogy Debrecenben a tolvajkergetők összedolgoznak a rendőrséggel, és ott gyakorlatilag megszűnt a biciklilopás. Mert nem mered ellopni, mert hogy nem tudod, hogy most ez egy olyan bringa, amit a tolvajkergetők raktak le, vagy csak egy sima bringa, és effektíve nem lopnak bringát. Tehát akkor ez azt jelenti, hogy hatékonyan működnek, nem? Így van. Ez egy jó ötlet, amit jó csinálnak. Jó kezdeményezés. Viszont én erről a kártyáról megmondom őszintén, egyáltalán nem hallottam, amit írnak a hallgatók, hogy amin rajta van az alvásszámod, és igazolja, hogy az a kerékpár a tiéd, és még nem mondta nekem senki, hogy ilyen kell nekem. De, pedig van. Ha veszel biciklit, akkor kapsz hozzá egy papírt, és a papíron rajta van a szám. Igen? Szóval, hogy te nem vettél ilyen. Aha, nem utasd csak a bringában, hogy kastázták valahol biztos, az hol vetted? Ecserin? A bringádat? Vagy honnan szerezted, mi? Kimentél valami aukcióra, azt vettél az útszélén. Ha nem, egy lerakat a kerületben. Kis lerakathoz mentél bringá... Egy gyereknapon találtam a felfújható ugrálóvár mellett. Pont jó volt neked a 12-es kerék, fölpattant rá és vidáman. Nagyon mondta egy kis gyerek, hogy az az övé, de nem hittem el neki. Bácsi. Na, szóval, hogy van ehhez egy kis kártya, amit adnak. Aha, ugye? És ezt vinni kéne magunkkal? Hát elvileg egyébként. Az gyerek, meg vagy ez a bringázás, csak úgy kapizsgáljuk, mindenki hozzátesz valamit, de azért nem vagyunk nagyon felkészült bringások. Mert a bringázás az pont az, hát, figyelj, erről szól, hogy fölpattansz, tekersz. Aztán tekersz, így van. Értem, én a 70-es évek végén, 80-es évek elején voltam gyerek, ott akkor még ilyen semmilyen nem volt. Érted? Igen. Ha én nekem ellopják a bringámat. Aha. Igen. És... tudom, hogy melyik kertben van. Igen. Visszalophatod? Én visszalopom. Akkor én loptam? Igen. Hát szerintem nem. De. Nem. Mert de behatoltál, illetéktelen behatolás más portájára. Akkor csak benyúlok. Igen, és kiemelem. Nem megyek be. Aha. Vagy hogy hívják? Darúval kiemelem. Igen, háromágú kampódoksz rá is. Akkor én lopok? Tehát az lopásnak számít, ha én a sajátomat visszalopom? Vagy abban a pillanatban az már ugye tulajdon gazdát cserél, és az már az övé, mert eltulajdonította, de az abban a pillanatban az övé, de én mondjuk ezt visszalopom. Tolvajtól lopni nem bűn. Hát, de hogy a BTK szerint az lopás? Igen. Nem lopás, illetéktelen behatolás. Igen. De az enyém. Akkor is. De hát elvitték. De nem lehetsz beszólni a rendőrség, és a rendőrség majd bemegy. Tehát nekem ma este ellopják a kocsimat, de én tudom, hogy hol van, és én azt hajnalba egy Havanna úti lakótelepről még visszalopom, vagy mit tudom, egy újlipotvárosi lakótelepről, vagy bárhonnan visszalopom. Újlipótvárosban nem lopnak. Akkor káposztások, békás vagy. Káposztások. Mit valahonnan tök mi egy Csillaghegyről? Nem ismerik fel az autódat, hogy mi az. Én visszalopom a bringámat. Mert milyen? Tudom, hogy az az enyém. Akkor én tolvaj vagyok? Én loptam? Engem lecsuknak lopásért? Szerintem nem, hanem illetéktelen behatolás igen, miatt. Inkább ez lehet. Inkább ez lehet. De hogyha, mit tudom, mint van ott éppen pont egy ilyen debarkációs övezet, hagyd a senki földje. Ha például mondjuk ő nem vitte be a kerítésen belülre. Nem, kint áll az utcán, és én elveszem tőle. Elviszed, hát akkor. Ő azt mondja, hogy talált egy bringát, amit én elloptam tőle, ő följelentett engem lopásért? Elvileg följelentett, nem? Életed végéig bíróságra fogsz járni emiatt, igen. De ettől ne féljél egyébként, mert a biciklet ugyanúgy pikpak szétszedik, és alkatrésznek, hogy ugyanúgy az a lopott bringákat? Hát az egy... Átviszik másik városba. Én láttam.
Ja, az olyan? Átviszik másik, igen, és az életük kockáztatása, igen. Áttekernek vele a zöld határon. Ne, igen, már legközelebb Bogotában találkozunk. Francok, összelopnak 50-et, mondom, hogy hogy történik, berakják egy kis buszba, és Győrben, Békés Csabán, Zalaegerszegen értékesítik. Ennyi. Nem fog Zalaegerszegen keresni. Én sem gondolom, hogy a bringákat szétszednék ki. Most nem hiszem, hogy egy első kereket olyan nagyon el tudsz adni. Hát az úgy, hogy max átfújják, de hát most itt ellopja, ott eladja, hát az nagyon hát nem kerül elő. Eleve egy zsírúj bicikliről beszélünk. Még szinte ja, kisebb volt, ha más. Ne, félsze, én egyébként szétkapnám. Ha foglalkoznál ezzel. Ha foglalkoznék, és ilyen hivatásszerűen. Én ellopom a te bringádat. Igen. Te odajössz. És visszalopod? Igen. És egyikünknek sincs papírja, most legyünk őszintén, nekem sincs meg az a papír, és neked sincs meg az a papír. Az autónál ugye van valami, egy forgalmi, bármi, ami bizonyítja ugye a tulajdont, hogy ki. Akkor kié? Tehát mi dönt arról, hogy ki? Én azt mondom, hogy az enyém, te azt mondod, hogy tiéd. Ott állunk ketten, jó napot kívánok a bíróságon. Érted? Akkor mi van? A titkos jel. Nem, ez a kettőnek a bringát középen. Jó, én karcolok bele a csengő alá neked egy mit tudom én, egy, nem, bármit, egy Wehrmacht sisakot, oda bekarcolok alulra. Tessék, kicsi azt mondom, bíró úr, ezt nézze már meg a csengőt, tudom, hogy ott van egy olyan titkos. Érted? Hát azt én megcsom azonnal. Akkor mi van? Na, ott állunk hülyén, és akkor gondba vagyok. Ugye? Hogy ez érdekes? Akkor gondba vagyok, akkor meg tudsz vezetni. Hát akkor erre te azt mondod, hogy ez a te bringád csak a kormánytő lecserélte a sisakosra. Az az övé. Na mindegy. Na, kijöttél belőle? Hogy érzed? Hát problémás. Nem. De próbáljuk meg ugyanezt megcsinálni egy bubival. De bubit nem lopjál egy bubit. Föltöltötték a bubikat. Igen? Föltöltötték, tegnap nagyon sokat mentem a városban, és ha az enyémet le tudtam volna oda tenni, akkor kipróbálom a bubit. Föltöltötték, és már láttam használatban is. Már hogy hiányzó helyet. Igen. Hát igen. Vagy használat, vagy lopás, ugye? Tehát, hogy azért a magyarországi viszonyokat ismerve tételezzük azt, vagy tételezzük fel, hogy használatban volt, de hát egy másik verzió szerint lehet, hogy azt már egy feszítővassal megpróbálták kifeszíteni. Nem mondták egyébként, hogy ez egy egyedi kerékpár, egyedi cseppel, úgyhogy nagyon nem fogják tudni eladni. Hát eladni nem, meg jeladó van rajta, meg minden, igen, erről beszéltünk. Na jó van, 7:30 pontosan, 5 perccel. Óven bácsira, Berulinire lehet jelentkezni, ha valaki szeretne egy gyönyörű szép ajándékcsomagot magának, akkor írja nekünk SMS-t, mi pedig jövünk a hírek után. 3:48 múlt pontosan, 2 perccel. Hello mindenkinek, jó reggelt. Dombóváron a 61-es úton fehér Astrából mérnek. Ezt kis kopi küldte nekünk, köszönjük szépen. Jakab szálláson az 54-es út talisztam az NKH mobil vizsga kamionjával, szerintem szokásos helyükre mennek, ezt Zselé küldte nekünk, köszönjük szépen. Tengermély tiszteletem, admirálisok, erre csak azt mondom, hogy neked is nagy uram, parancsolj vezérem, mondjad szőröm. Szőröm, ígyunk meg egy jóféle sörikét. Ha gondol, egy jóféle söritalt, vezérem, ígyunk meg mindenféleképpen. Monoron, Trafia 4-es úton, Cafi küldte nekünk, és Trafia 81-esen Bakony-Sárkány belterületén. Nagyon szép hely lehet, az is. Megérkeztek az ajándékok. Jaj, kedves, de jó! Jaj, de jó! Na! Közeleg a tény. Igen? Azért tudom, mert rá van írva. Aha. Mit hoztál? Kesztyűt? Tegnap beszéltünk a... Egy sorozatról. Ja? Így van. Igen. Várja. Igen? Mondhatod közve? Azt hittem, hazament a zenekar. Közeleg a tény. Te menő! Farkasos? Vagy ki ez? Ez nem farkas? Az nem. De. De az egyébként az a Starkoknak. Vérfarkasos. Vérfarkasos bögrét kaptatok. Ez a Starkok címere. Kinek? A Starkoké. Tessék, hald az üvölt. Lannisteres cucc nincsen? Én a Lannisterekkel vagyok. Ki gyerekek. Kis menő cuccom. A Starkok nagy részét lemészároltak. Hát neked egy 4XL-es volt. SSSSSS legyen. Na nem tudta, nincs. Nem akkor tudtam. Majd mossuk 100 fokon. Jó, majd becseréljük, jó? Miért küldték ők ezt nekünk? Én kértem. De figyelmesek. Hosszú... Vagy te. Hosszú hónapokkal ezelőtt dolgoztunk együtt, és akkor ott mondták, hogy lesz ez a sorozat, és nekem egyből beugrottatok, mert bár én nem nézem, de figyelek, és azt mondtam, hogy most adjanak nekem olyat, ami senki másnak nincs. Hát, nagyon kedvesek. A tél sötét. Oké. Okay. És tele iszonyattal. Oké, karmester úr. Ja, gyerekek, nagyon-nagyon nehezen tudtam megállni, hogy egyelőre még várjak.
Ja, összevárod? De, ma muszáj, egy 3-4 részt muszáj megvárni, ezt nem lehet heti egybe. Nem, szóval mert utána olyan gyerek elvonási tüneteid lesznek, leülsz, megnézel egy részt, és így annyira ráhangolodsz, hogy a végén akkor egy hét. Igen, hát aki sorozatfüggő, az tudja, hogy ez az utóbbi évek egyik legjobb sorozata, és várjunk három, mennyit? Ötöt várjunk meg? Várjunk meg ötöt. Négyet? Szerintem az már egy olyan mennyiség, amire tényleg az ember már leül. Érted? Arra már érdemes oda készíteni a mártogatót. Na de most ez például ugye megy a magyar csatornán is, igen? Akkor onnan most leszeditek? Vagy de ne? Hogy szedjük, Feri, hát hogy mondhatsz, hát dekóderünk van. Na, ezek után nem hívnak még egyszer, hogy legyen közös mártogató. Nem úgy leszed, hanem hogy fölveszitek erre a boxra? Így van. És akkor mikor az öt megvan? Hát a hivatalos verzió ez. Így van. Így csináljuk, Feri. Én is így csinálom. Konkrétan így. Felveszem a boxra, és a boxról visszanézem. Nézd az ötöt. Jó, igen, nagyon persze. Örülök, hogy ilyen tisztességes vagy. Illetve egy kedves barátom, aki egyébként természetesen előfizetője a csatornának, ő rögzíti ezt, és nála nézzük meg. Na úgy nagyon így szép. Van. Mindent csinálunk, ami törvényes, és semmit nem csinálunk, ami esetleg törvénytelen. Hogyha nem is és bármire akarsz rávenni minket, Ferenc, nem fog sikerülni. Hát, biztos is. De nagyon szépen köszönöm neked. Köszönjük szépen, gyerekek. Szívesen. De mondom, hogy a kultúrának is adjunk, aki esetleg még nem kezdte el megnézni a sorozatot, könyvben is zseniális. Aha, sőt, egy csomó minden kimarad a sorozatból, ami könyvben még jobb. Kivéve a vörös kötetet, az nem annyira erős, a többi nagyon jó. Így de van. A kék meg a piros az nagyon. Ja, aki tudja, az tudja. És hogyha még nagyobb igényetek van a kultúrára, akkor ajánlanám mindenkinek a kerületekben található Szabó Ervin könyvtára. Nem, tényleg jó, a könyvben is zseniális. Óven bácsival és Beru nénivel játszunk már is. Óven bácsi és Beru néni. Nem gond, ha nem vágod a párologtatók bináris nyelvét. De ha jó a fület, kitalálhatod, mint dúdolnak a bucka lakók vidám szomszédai. Óven bácsi és Beru néni, a párafarm csalogányai. Bocsánat azoknak, akiknek ez most az elmúlt 4 perc kicsit belterjes picit. Volt. Lehet. Szerintem nincs van ember, aki bennünket hallgat, és ez belterjesnek imád. Jó, csak eszembe jutott, hogy nem biztos, hogy mindenki nézi ezt a sorozatot. Egy bizonyos sorozatról van szó, nem mondjuk, hogy mi a címe, nem mondjuk, hogy hol van, nem akarunk neki reklámot csinálni, és kaptunk ajándéktárgyakat. Csak gyerekek, egy profi rádiósnak ezt is feladata hozzátenni. Jó vagy. 800 ezer ember lehet, hogy rémülten nézi. Miről szólt ez az elmúlt 3 perc? Bejátszottunk valami zenét, átadtak valami ajándékot. A közeleg a tél, ami tele van iszonyattal, és nagyon sötét van. De hogy ez mégis miről szól? Hát erről tulajdonképpen. Meg egy picit kedvet csinálni hozzá, ez volt a célunk, mert hogy egyébként tényleg egy nagyon jó sorozatról van szó, senki nem bánja meg, hogyha utána néz. Viszont az előző témánkhoz kapcsolódóan csak egy fél mondatot szeretnék mondani, mert néhányan írták azt, hogy nem találtuk el a kerékpár tartozékokat, amiket egyébként egy kerékpárra előírak. Na, nekik ajánlanám a szíves ügyelőgre www.kerekparosklub.hu, ott megtalálják egyébként ők is a Kressz által előírt kötelező kerékpár szuper tartozékok listáját. És rendben lettetek téve. Zoli, hello, jó reggelt! Hello, sziasztok! Hello, Zolikám! Honnan hívsz minket? Jelenleg Körmenden vagyok, de Szentgotthárdi Nagyon szép hely. Az szép hely. Jó messze van tőlünk, már mi Budapestről. Mutatjuk, mit csinál Óven bácsi, Beru néni, figyelj! Jó. Szerintem ez bicikli csengő. Uh-huh. Ó, igen. Majd kis bemászkálnak egy boltból. Igen. Mutatjuk, mit énekelnek. Figyelj, Zoli, menni fog, szerintem. Na. Hát ez nem is nehéz. Avicii. Elmond már. De. Hogy ment ez ilyen könnyen, Zoli? Minden nap ezt hallgatom. Egy Avanci fang, hihetetlen. Hát a jó Avanci, ugye minden nap Ausztriálunk, hogy az ember dolgozik. Gyerekek, én Avanci nélkül nem megyek sehova. Meg van a dalcímet is tudod esetleg? Az övék miatt. Köszönjük, profi vagy. Micsoda megfejtés. Nagyon klassz, nem is vettünk ki az ajándékcsomagból semmit, benne van a bögre, az egéralátét, a nyakba akaszt, az Zoli, megvan minden. Köszi. Most tudlak titeket élőbe hallgatni egyébként, mert csak mindig az előző napi adást tudom hallgatni, Ausztriába dolgozom. És mit csinálsz ugye, kint? Hú, hát lehet, hogy a te utódba is a bőrt, azt mi csináltuk kint Ausztriába. Na, tényleg? Bőrvaró. És ott nem tudsz headsettel, vagy interneten keresztül, telefon, és akkor... Nincs wifi, ugye az internet, de még ez a roamingos, ez kicsit... Az drága. Uh-huh. Uh-huh. Ja, és akkor az archívokat a morningshow.hu-ról visszahallgatod? Mindig ugye
vannak azok az oldalak, ahol te is galázták, hogy csak ki? Élő adásban ilyet mond, az telefonbetyár. Kapják el! Letöltésről beszélsz barok telefonon, telefonbetyár. Janinak szeretnék üzenni valamit. Na, gyorsan, igen. Átadom, mondjuk. Janikám, figyelj, csataputás, tengot hárt, nem tudom, majd interneten nézzél rá. Ezt szeretettel várunk. Jó, a szemem. Jó, megnézem, ha arrafelé járunk, picit kiestek nekem, de oda kacsintok majd. Zoli, köszi a játékot. Én is köszönöm. Ciao, ciao. Ciao, amici. 5 perc van pontosan, 8 óra, jövünk a hírek után. 8 óra múlt, pontosan 9 perccel. Hello mindenkinek, jó reggelt. Hello Feri. Hello Jani, Jani nem mondj semmit, látom, hogy tele van a szád. Én is szoktam így járni, hát van ez így, hogy az ember elnézi a megszólalás elejét. De nincs ez ábban, még le tud nyelni, mert nagyon sok közlekedési hírünk van. Nagykörösen a Szolnoki úton mérnek a rendéver őrei, ez zsékülte nekünk. Budapest-Bécsi út, temető után mérnek, üzeni István. Aztán Pécelen a Pesti úton, Pest felé drága felvételek készülnek, ezt Karika küldte nekünk. Balassagyarmat, Vágóhíd, szintén trafi, üzeni Horex, többször is elküldve, elég egyszer látom. De többször is el lehet, nincs ezzel baj. Az 51-es úton Solton a Pest felől érkezőket szintén mérik, a Bencinkútnál jó utat mindenkinek. 26-os úton Kazincbarcika belterületén rendőr Yetiből mérnek. Na, egy szép kis Yeti. Olyan kis pofás autó egyébként. Jó kis kocsi, családi. Igen, 100 és 100 SMS-t írtam már nektek. A 30-asat ti még egyet se olvastatok be. Kis érzelmi zsarolással Erik elküldte nekünk az SMS. Sopronban a Győri úton a centrum felé haladókat mérik. Erik küldte nekünk. Köszönjük szépen. Veszprém felé a 8-as főúton, Öskünél a 70-es tábla után szintén mérnek. Köszönjük szépen. Balázs, megtaláltam a pénzet, 30 ezerért visszaadom. Írja valaki, ugye korra reggel meséltem egy sztorit, hogy tegnap bent ragadt az automatában a pénzem, és ma elindul a Bali versus bank. Indul a csata. Indul a harc, így van. Figyelj, az előbb mondtad, amikor a tévében látunk egy ilyen kis felvételt, hogy egy kötéltáncos srác két szikla, illetve nem is két szikla, hanem azt mondja, hogy két daru között sétált át, hogy azt simán megcsinálnál. Hát 25 méteren nyomta. Ő egyébként becsukott szemmel, te csinálhatod nyitva is. Olyan egyszerűnek tűnik, hogy egy hosszú rudat fognak, ugye a rúd az ki egyensúlyozza őket, innentől kezdve nem tűnik egy komoly mutatványnak, hogy ott egy ilyen vékony kis kötélere. Sőt, egy kicsit komolytalan is. Sőt, ez egész olyan, nem tudom, olyan viccesnek tűnik, hogy egy hosszú rúddal a kezedbe átmész, hát a rúddal, ha ki tudod magad balanszírozni, akkor nem tűnik annyira erősnek. Mondtam, hogy van egy ilyen slackline nevű cucc, amit két fa közé szoktak így kifeszíteni, és nem olyan magasan, tehát hogy téged nem is zavarna, mert ugye van egy picit ériszonyod, de mit tudom én, azt ki lehet feszíteni a földtől fél méterre is, vagy egy méterre is. Két fa közé, és aha, akkor azon például ezt simán bemutathatnád, akár holnap is. Na, itt kint az udvaron. De hova feszítünk a tehát? Két autó közé. Két fa közé. Nagyon jó kis fáink vannak kint. Mit tudom én, egy 5-8 métert át tudunk hidalni, és akkor megmutatod, hogy hogy kell csinálni. Ha neked megy, én vegyek utánad. Ez szép lenne. Mit csinálna, végigmennék? Hát, nagy bajban lennék. Egy jó helyen, egy jó vacsorát én fizetnék neked. Nem tudnék, nehéz? Hát, rohadtul. Igen, mozog a kötél össze-vissza, nem? Persze, rettenetesen kell egyensúlyozni, és ráadásul mondjuk még a slackline az annyiból jobb is, mint ezek a hagyományos ilyen cirkuszi kötelek, hogy az ugye ez egy heveder jellegű dolog, aha, egy ilyen kis lapos, gurtniszerű cucc, nem olyan, mint a cirkuszokban, ami a ugye henger alakú, vagy henger karakterisztikájú kötél. És van ilyen slacklinod, vagy tudunk holnapra? Nincs, de szerintem tudnánk. Hát én jó slackline. Én biztos, hogy slackline nélkül én le se fekszem. Mi az a slackline? Amin végigmész. Ja, ez a kifeszített szett, tehát az egész a megfeszítő rész, a kötél. Aha. És tök jó egyébként, mert bárhol viszed magaddal, akár a természetbe is kimentek valahova sétálgatni, csak vagy a haverokkal, vagy kirándulod, berakod a hátizsákba, viszed magaddal, aztán lehet rajta játszadozni kint. Rám szakadék fölött. Áthúzod két fa között, így aztán hajrá. Nem, de itt nem tudsz leesni. Vagy Veszprém, mert a Szent István völgy hídon. Na? Mellett. Igen, valami viadukton, viadorványon, egy viadukt és egy templom között. Hogy kifeszítitek? Na, hozzál ilyen köteletnek, megpróbálom. Kifeszítjük, ha meg tudod csinálni, megpróbálom, akkor Jani fizet egy vacsorát bárhol, azt mondta. Tök de hozzá rudat is. Na, de mindig azt mondom. Jó, annál egy picit hosszabban, ha nem sértelek meg ezzel. Na most honnan szerzünk olyan rudat? Simán tudnám. Most egy rudat? Hát, mert ugye itt az a lényeg, hogy a rúd az, amit téged egyensúlyban tart. És az 50-es villamosok megvan, hogy jövök. Ja, igen, ahogy jövök, igen. 8 méteres rúddal. Mint egy Don Quixote, majd így betekerek a favóval. De hónom alatt egy rúdda. Ugye, mert hát rúd nélkül föl sem megyek. Ja, rúd nélkül nem. Hát, nem. És egy kis balettcipőt is akkor.
Hát mezitláb is tudott tolni. Mezitláb kell? Mezitláb is. És milyen vastag ezek között, milyen széles? A balettcipő, ez már látom, hogy erre megy ki a játék. Jó, és a balettcipő, igen, és a kis tütű. Ha már ott van, akkor egy ilyen kis balettszoknyát is hozzá nekem. Milyen széles ez a kötél körülbelül? Egy olyan, várjál, mennyi lehet, egy ilyen max 10 centi. Igen? Még talán, nem, szerintem annál keskenyebb. Na, hát ha hozol egy ilyen szettet, akkor én fölmegyek neked. Nagyon jó móka. Főleg, hogyha Feri rááll, és így bedül a két fa. Tudod, viszont akkor én végig tudok menni rajta. Igen, lehetőleg ez nem valami tájvédelmi körzeten csinálni, ahol csak védett növények vannak, és a Ferinek kifeszítjük a kötelet. Úgy szokták csinálni egyébként, hogy magához a szethez adnak egy olyan kis eszközt, amit a fának a tör, vagy a fáknak a törzsére kell rárakni, hogy nehogy sérüljön a kéreg, és ezáltal mondjuk elpusztuljon a fa. Tehát, hogy már erre is gondolnak. Nagyon okos kis szerkezet. Na jó van, ha hozol ilyen cuccot, akkor megcsináljuk. Jó? Most viszont egy jelenségre kell választ keresnünk, mert hogy egy cikk szerint állítólag a papucságra való hajlam, ami ugye sok férfiben benne van, és azt kéne megvitatnunk, hogy ki az, aki ez benne van, ki az, aki elismeri, kiszámít. Nézd annak. A Ferit. Jaj, puhány. Mege bábul, már egy stíről látom rajta, hogy aki megint mire megy ki a játék. Nem gondolnám, hogy te papucs lennél egyébként. Csak veled ül szemben. Téged szeretném, nem vagyok. Te vagy velem szemben. Egyszerűen csak imádlak, anya. Szóval, hogy igen. De nem vagy papucs egyáltalán, nem ne érezd magad. A papucságról való hajlam állítólag már gyermekkorban kialakul, mondják ezt a pszichológusok, akik megállapították, hogy az olyan gyerekek, akik inkább az anyukájuk szoknyája mögé bújnak, és nem látnak erős férfi mintát, azok maguk sem lesznek határozott felnőtt férfiak egy párkapcsolatban. Hát akkor itt megdőlt a Jani. Olyan és erős férfi minta volt. Hallod, hogy... érted. Igen, és leírja a papucságnak az ismertető jeleit, vagy az ismertető jegyeit, hogy miből tudjuk észrevenni, ha egy férfi papucs. Na, őszintén, mindenki jelezzen be, nyomjon gombot, okay, emelje fel a kezét, jó, ha érzi, ja, hogy ez igaz rá. Tégy próbára. Próbára tesznek, hogy mik ezek a jelek. Hogy mitől, hol van az, hogy egy férfi kedves, hol van az, hogy a férfi határozatlan, és hol van az, amikor már nem ezt tudjuk rá mondani, hanem azt tudjuk rá mondani, hogy hát otthon, presztízs szempontjából nem üti meg a mércét, egész egyszerűen papucs. Jó? Oké. Készülök. Örömmel, buzgó odaadással tesz mindent. Ezt még nem azt mondom, hogy ez a papucság jelképe, csak ugye így mondják azok, akik papucsnak gondolnak egy férfit, hogy mindent megcsinál otthon. Nem igaz. Nem igaz? Nem igaz. Nem. Nem. Már mi nem? De ez még nem a jel, erre még nem kell bejelentkezni. Ja. Azt még már készültünk. Ja, oké. Okay, már azonnal tiltakoztál. Öröm meg a buzgalom, ez nálam nem mindig. Oké. Okay. Fugatakarítás. Nyomod? Mire gondolsz, ez egy szleng a részedről, vagy? Igen, és fogatakarítás csak születésnapokon, illetve karácsonykor? Vagy minden nap. Ez az együttlétek egyfajta feliféle szlengesített változata. Na az első. Hagyd csak szívem, majd én megcsinálom. Tessék. Hagyd csak szívem, majd én megcsinálom. Ez nálam megvan, akkor... csak más hangsúlya. Ha csak szívem, majd akkor én megcsinálom. Ez jó, mindegy hangsúlyt nem de mondok. Megvan. Emeljed a kezed. Bármilyen szituációban elhangzik naponta akár többször is, vasalnivaló, mosogatás, teregetés, teli a szemetes, össze kéne porszívózni, bármilyen házi munkáról legyen szó, a pasi, aki papucs, az azonnal bejelentkezik, és azt mondja, hogy hagyd csak szívem, majd én megcsinálom. Aha. Tessék, ez kire igaz? Szoktam. Mondom, én ezt így mondogatom időnként, csak hagyd. Nézd csak a pacskát. Akkor majd én megcsinálom. De miért vagy dacos? Tehát azért, mert ő nem akarja, vagy felszólított, hogy csináld meg, és kicsi dühös iskolás fiú vagy, aki lázad, de mégis megcsinálja. Mert mindig életvasal az ingeknek az ujjába. Azért. 17 éve kérem, hogy ne. Tehát te bejelentkezel, hogy ezt megcsinálod? Én bejelentkezem. Aha. Én bejelentkezem. Hát akkor ezt erre jelentkezzél. De jelentkezzél rá, ne törődj vele, ne felejtsd, hogy mit csinálok. De jelentkezz rá, tehát akkor te meg egyből egy nálad, igen? Egyből egy. De ezt én is szoktam mondani. Emeljed a kezed, papucs! Hogy? Hát mit tudom én, hogy mit viszi altatni a gyereket, vagy ki akar pakolni a mosogatóból, és látom, hogy mondjuk fáradt, és akkor azt mondom, hogy oké, majd én ezt megcsinálom. Ezért én nem vagyok papucs, én ezt nem írom alá. De, az vagy. Mert a Jani az.
Jani mondja, ha Jani mondja, teljesen egyértelmű, hogy az, de az, hogy egy férfi néha átveszi. Nálam a pucság, nálad menőség. Hagyd kicsit, csücsej le. Elnyomom a szivart, igen, leteszem az arany névjegykártya tartomat, amit lapozgatok, és odaugrok a mosogatókép. Hagyd csak szíve, itt az új babysitter, majd én megcsinálom. A második mondat az igen drágám. Állítólag ez is a papucs férjekre jellemző. Igen drágám. Ki mond ilyet a feleségnek, hogy igen drágám? Bejelentkeztél? Feri. Hát a facsker vagy. Most mit mondasz? Márja, nézd a lábszak. Érzed? Ja, itt a facsker. Igen drágám. Igen, de ezt mondod? Hát olyan, nem, persze. De mire mondod, hogy... Mindenre. Hogy Feri. Mit tudom én, ki kéne mosni a kádat. Igen drágám. És már mész is, persze. Aha. Igen drágám, és már csinálod is. Gyerekek, nagyon nagy pacskerek elülök itt. Le kéne már vinni a szemeted? Igen drágám, és már és már Soma is. Nem új zakót csináltattam, igen drágán. Igen drágám. Persze, minden. Bejelentkezem? Persze. Te hol éltek te múlt században? Igen, drágám. Igen. Igen, drágám. Kérem, foglaljon helyet. A nagyságos asszony, igen. Jézus. Csinálom. Jó, erre bejelentkezel. Oké. Neked ebben teljesen igazad van. Ez a harmadik, amit állítólag a papucs férj mondogat, hogy neked ebben teljesen igazad van. Szerintem ideig sose jutunk el, mi papucsok. Mert hogy nem történik veszekedés. Nem kérdőjelezed meg. Teljesen egyértelmű. Ugye? Amit ő mond, az úgy van. Van. Nem kell ott arra semmit mondani. Azt tudjuk, az egy alapvetés. Hadd szóljon. Igen, drágám. Érted? Tehát, hogy nem kérdőjelezed meg, amit ő mond. Ja, miért ne kérdőjeleznéd meg? Hát mond valamit haza, te nem érted. Nem rendes papucs. Tessék? Ha nem vagy rendes papucs, ha megkérdőjelezed. Te se kérdőjelezed meg? Nem, hát egyik fülöbben a másikon kiállni. valamit megkérdezi, szinte meg se hallod. Gyerekek, nagyobb papucsok vagytok, mint én. Tehát egyelőre a papucs jelző, azért ha rátok raknánk, az erősen megszólalna, és bejelezne nálatok. Kettő pontunk, neked egy. Igen. Írja még az, bár ezzel nem értek egyet azokban a kapcsolatokban, ahol a nő az abszolút irányító szerep a női, a férfi szórakozási lehetőségét is a barátnője kedvéhez igazodik, tehát azt csinálja a férfi, amit a nő a barátnőjével akar csinálni, és nem megy el meccset nézni, vagy nem invitálja meg sörözésre a haverokat, hanem azt mondja, hogy neked mihez lenne kedved, csináljuk azt. Mert ez a szerelem, tudod? Aha, mondjuk elég izgalmasan hangzik, hogy azt akarom csinálni a barátnőjével, amit ő is akar vele csinálni. Ezt a filmet már megnézni. Hogy talál egymásra a barátnőjével? Az érdeklődési körömbe áll. Nem arra gondolok, hanem azt mondod, este mennétek valahova, ő jönne a barátnőjével, te, mit tudom én, elmennél a haverjaiddal, és akkor vagy ő jön a haverjaiddal, vagy te mész az ő barátnőjével, vagy azt a programot választod, amit ő akar. És a papucs a cikk szerint sokszor inkább azt a programot választja, amit a nő akar csinálni, és nem mer kiállni a saját igazáért. Rosszul fogalmaz a cikk, az igazi papucsnak már nincsenek barátai, tehát ő csak a barátnőjének a barátnőivel jár el mindenhova. Szerintem egyébként nagyon vékony a határvonal a papucság, meg az odaadás, meg a szeretet, meg ez a rajongás akarod között. Magad eltolni. Hát, miért? De az odaadás, a szeretet és a rajongás irányába akarod magad eltolni. De nem. Tehát, hogyha, mert olyan macsos, meg olyan vagány dolog azt mondani, amikor kívülről látsz egy ilyen dolgot, hogy papucs, öcsém, érted, milyen lábszak van? Nem. Egyszerűen csak tényleg szereti a feleségét, és figyelmes vele, vagy szereti a párját. Az, hogy te szereted a feleségét, és figyelmes vagy, azért az tök más, mint amikor papucs vagy, nem jársz el sehova, nem mersz külön programot csinálni, nem mersz átmenni a haverjaidhoz, megnézni egy tenisz vagy egy foci meccset, mindig a nőnek van igaza, tehát azért a kettő között szerintem nagyon nagy különbség van, ezt azért meg tudom különböztetni, hogy ki az egyértelmű papucs, meg ki az, aki egyébként odafigyel a feleségére vagy a barátnőjére, és tesz olyat, amivel kedveskedni akar. Tehát az egyik az tényleg egy típus, a papucs férj. Nem? Az kinézetre is papucs. Tehát azon valahogy látszik, hogy egyke volt valószínű, mama kedvence volt. Mi van? Van nő. Nem, a cikknek abban igaza van, hogy akire a saját anyja rátelepedett, és egy ilyen, majd én elintézem kisfiam, majd hagyd csak kisfia, majd én kisfia megoldom, gyere ide kisfia, megeteti, megitatja, pelenkázza, és a pali egyébként még mondjuk 25 éves, az valószínű, egy erősebb személyiségű nőt választ, aki ugyanúgy rátelepedik, ugyanúgy megmondja, hogy mi van, és bár utálja azt a szerepet, mégis tudatalat ebben érzi jól magát. Nagyon jól érzi magát, nem utálja. Miért? Igen, mindenki mit olyan... utálnál benne?
mit utána van főnök, megmondja, merre van előre, igen, drágám, mehetünk. Igen. Hát most mit kell ezen gondolkozni? Ide valaki, ez nagyon jó, ha anyu boldog, mindenki boldog. Ugye ez a... Igen, de jó. Mekkora igazság. Ha anyu boldog, mindenki boldog. Ezt ki fogjuk otthon a konyhába festeni a fal. Nem, kihímzitek. Ha igen, tényleg falvédőnek. Nem érezném, hogy átmentetek azon, hogy nem vagytok papucsok. Ezt most komolyan nem, mondom. Nem érzem. Nem érzem én ezt az erős ellenállást otthonról, hogy úgy oda csaptok az asztal, és azt mondjátok, hogy már pedig az van, amit én szeretnék. Ma oda megyünk, amit én szeretnék. Nem, gyanúsak vagytok nekem. Sanszos, hogy megszólalna a papucs jelző. Hogy klasszikusokat idézek, nagyon vékony a határvon. Persze, nagyon vékony. De igen, mert rosszul definiálod, igen? Ezt a dolgot. Az igaz szerelem, az munkál itt mindkettőnkben, hogy jó legyen annak, nem a kevésbé, a kisebb ellenállás felé elmozdulása. Inkább legyen, amit ő akar, csak nyugi legyen. De miért kéne ellenálljunk? Nekünk az jó, amit ő akar, igen, drága. Úristen, de hogy tudtok így élni? Nagyon szépen. Le kell jelentkezni anyunál, tessék, ki az, kinek kell lejelentkezni? Minden órában telefonálunk. Hát igen. Van anyunál lejelentkezés? Hát két telefon között van némi dolgom, de időnként. Rohadt pacskerek vagytok, úristen. És akkor is megkérdezed, hogy miben tudok még segíteni, mit vigyek haza, beugorjak-e valahol. Az jó, az a nincs baj, ha egy pali ilyeneket csinál, hogy bevásárol, én is szoktam, hogy segít, hogy a gyerek körül tesz. Tehát szerintem éles a határvonal, hogy besegítesz, és egyenlő partner vagy a feleségeddel, vagy egy ilyen alárendelt rabszolga szerepben, mindent megteszel, csak anyunak jó legyen. Ti ezt így hívjátok, hogy egyenlő partner? De nagyon érdekes. Igen, nálunk... Papucs! Nálunk, én azt hiszem, hogy rám azért ez nagyon nem jellemző. Én az a típus vagyok, akit azért így, ha megpróbálnak így keretek közé szorítani, vagy beszabályozni, és nincs meg a saját minimális mozgásterem, mit tudom én, a WC-ből, a nappaliba. a garázsból ki a kertbe. De akkor én abból azért nagyon megpróbálok kitörni, de a Viki is hasonló, tehát, hogy nálunk ez a fajta birtoklás, ez így egyáltalán nincsen. Tehát két önálló egyéniség létezik egy kapcsolatban, és mi attól hisszük azt, hogy ez a dolog működik, hogy hagyod a másikat olyan embernek, amilyenné szeretne lenni. Én ezért csodálom egyébként rettenetesen a Vikit, és ezért nézek fel rá, mert hogy ezt el tudta veled hitetni. Hogy most komolyan, tehát, hogy te tényleg azt hiszed, hogy te egy önálló személyiség és individuum vagy, és hogy egyébként egymás mellett éltek, és tényleg, és nem vagytok alárendelve egymásnak, hogy a Viki ezt hogy elhitette veled, egyszerűen csodálatos. Ja, látod, jó, de látod, hogy működik. Az agybos. Ki most az agyam? Szerintem egy párkapcsolat az, én mindig a léggömbhöz hasonlítom a párkapcsolatot. Tehát az a jó, hogyha a párkapcsolat úgy működik, mint két lufi, ami folyamatosan fölfele száll, és az egyik lemarad, akkor a föntebb lebegő, emelkedő lufi szépen fölhúzza a másikat. És sokan pedig ezt a vízben való úszást játsszák párkapcsolati szinten, hogy az egyiknek a hátát próbálják lenyomni, vagy a fejét, hogy ők egy kicsit életben maradjanak. Aha. Tehát akkor jó, ha te folyamatosan fölfelé húzod a másikat, nem lefele nyomod. Sokan inkább így, baromi nagy tó, mind a ketten fuldokolnak, de állnak rá a másik fejére, és ők próbálnak levegőt kapni. Na, az a nem jó. Én a mi párkapcsolatunkat azt... Ja, igen. Nem, ti a víz alá vagytok nyomva, és fuldokoltok. De mi nagy különbség, hogy a szeretett nő megmeneküljön. Nagy különbség, hogy le vagytok nyomva, vagy önként tartjátok. De ti a víz alatt vagytok, és rohadtul fuldokoltok. Nem, a mi párkapcsolatunkat azt két gerlepárhoz tudnám hasonlítani. Illetve nem csak egy gerlepárhoz, mert az a kettő. Jó, tessék, na, ma mi vár? A 10 órakor hova kell menni? Mosogatni, vagy porszívozni? Hát egyébként tök jó, mert most egyébként 11-től megyünk romantikázni a Gellért egyébként. De az nem baj. Na, a romantika nem papucság. Az egy jó mondta, dolog. Várjál, azt a Mónika mondta. Ja, Móni berendelt 11-re a Gellért egyébként? Ja, az megint más. Mert ha te mondod asszonykádnak, hogy gyere kicsi, mi ma elvisznek. Azt hittad el előtt egy percet csekésed. Büdös kölök. Ha nem hozol ajándékot, olyan segberúgások lennek. Tehát ha te mondod a párodnak, hogy te most elviszed valahova, az szerintem nem papucság. Azt egy nő igényli. Tehát kell tudni a nőt egy kicsit kényeztetni szerintem. De ha te ma 11-re be vagy rendelve a Citadellához, ha mert nem cserélnék veled, az minden csak nem romantikázás. Mit kell csinálni? Virágot kell vinni? Vagy csak egy séta van beígérve? Illetve bocsánat, rosszul kérdezem, mit kértek tőle? Tehát mi a mai program? Ott kellene 11-re, fél 12-ig ott leszünk előtte, nem előtte, szerintem majd lesz egy kis étkezés, majd valahol, amit ő kiválaszt. Gyerekek. Az új metróval is megyünk, két megállót szerintem. Már régen szerettem volna. Igen. Ez van 40 fölött, komolyan? Gyönyörű így élni. Igen? Hogy tudtok így élni? Nagyon szépen.
Istenem. De ez vár? Mindenkire ez vár? Vagy ez egy ilyen korbéli sajátosság, hogy 40 felett így föladod, és akkor beállsz a sorba? Felett, mert mi már előtte is feladod. Vagy nem adtuk föl, mi már előtte is így csináljuk. Nem, ez tök szép egyébként, hogy ott majd áll fönn, mert én ő megy legfeljebb, a tetejére, ott a gelért, és akkor majd áll, majd ott a szabadság szobor alatt, és én pedig lentről csodálom majd őt, és nézek fel. Csinálod a fotókat, igen, és ezeket így. Igen. És egy csomó minden van, amiben így kitud. Tehát, hogy ezt te gondolod csak, hogy papucság, ez a mi akaraterünk. Már micsoda. Igenis, kiteregetek, én, érted? Tessék. Így. Ez a lehető látod, legnyomorultabb magyarázat a papucságra. Nem is mondja, nem azt kell mondani rá, hogy persze kite. Már jössz elé, már mész, te vagy a hős. Ki a férfi, hogy, ki a király? Hogy magadtól teregetsz? És mondod is neki, hogy? Érted, nem kell már mondani, hogy majd teregess ki, és erre nem az a válasz, hogy igen, drágám, azt is mondjuk sokszor, hanem már jössz előre, és akkor hős vagy. Te vagy csak, drágám, majd én, az alsógatyáimat, majd én, meg úgyis látom, hogy nem mindent hozott ki. Hagyd csak, ezt jobb, ha nem látod. Néhány fehérből nem elindítok még egy mosást. A gyerek meg azt a végképp ne láss. Igen. Egy kis hipót ide. Hol van? Hogy tudom ezt kimosni még egyszer százfokon? És habkövet, gyökérkefej, gyer ide hozzá. A szexnél is így van? Mondjátok, akkor mi van 40 fölött? Tehát már kapjátok délelőtt az SMS-t, hogy papa készülj este? Vagy ez hogy működik? Ne, papa edzél, vagy mi történik? Miért kéne? Hát állandó 24 órás készültsége. Én 24-24-ben nyomom. 0-24-ben vagy? Persze, hát olyan vagyok, érted, mint egy, hogy hívják, egy ügyelet. Papa készülj este, este móka van, megkapjátok SMS-ben? Na jól van. Oké, végezzünk egy kis közvéleménykutatást a hallgatóink között, jó? Írjanak azok, akik azoknak érzik magukat, mármint papucsnak, illetve írjanak nekünk nyugodtan női hallgatóink, hogy lehet ügyesen csinálni a manipulálást, hogy a férj azt higgye, hogy ő dönt, de közben már egy teljesen egyértelműen kivehető papucsot neveltek a saját férjükből. Hm. Jó, hogy meséljék el, hogy ezt hogy te erről szinte mindent elmondtál. Vagy pedig keresjük a legelnyomottabb pasi hallgatónkat, aki tudja magáról, hogy ő a legnagyobb papucs. Írja meg, hogy miért, mit kell csinálnia, mennyire szereti ezt a szerepet, vagy mennyire szenved. Jó, nők, férfiak, nyugodtan írjatok nekünk. 9:01, jövünk a hírek után. 3:49 lesz pontosan, 2 perc múlva. Hello, mindenkinek jó reggelt. Győrben a Gerence úton az autószalonnál készülnek drága, de annál rosszabb minőségű fotók az ismert fehér személy gépkocsiból. Robcsa küldte ezt nekünk. Felsővezeték szakadás Nagymaros-Vác között 40-60 perc késés jelen pillanatban. Laci küldtesznek mi, szegény nagymarosiak. De lesznek szép új egyenruhák. Jövőre? Igen, csak mondom. Jövőre? De csak, az mindegy. Legalább vannak távlat. Tehát van fejlődés, van előrépés. Hosszabb ideig megy a szerelvény, az alatt jobban megizzadsz nyáron, és az újban meg nem fogsz annyira megizzadni. Ha vávos lennék, inkább a jobb egyenruhát választanám. Utasként inkább az, hogy időbe beérjek. Nem? Tehát hogy tudsz kompromisszumot kötni? Kinek mi a jó? Figyelj, hogyha most a öltözködésünket veszed alapul, a Ferét és az enyémet, és mind a ketten mávosok lennénk, szerinted, ha ő mondaná azt, hogy 60 percet késik a vonat a felsőbb, szép Ciao Ragazzi öltönyébe, meg én ebbe a kicsit viseltesebbe, lenne különbség? Lenne. Nem, de hogy nem. Ja, de lenne? Persze. A Feri kicsit életideg lenne. Én neked hinném. Igen. Ő a mávos. Ez valami kopogtató. Érted? Hallod? A kicsi a mávos. Láttam, a kicsi az előbb ott takarította a sinek közöntönt a izét. Na, a papucságról beszéltünk, hogy milyen ismertető jegyei vannak, egy cikkben összeszedték, hogy hadd csak szívem, majd én megcsinálom, udvariaskodás a négyzeten, igen, drágám, neked ebben teljesen igazad van, mihez lenne kedved, ugye ezek a papucság ismertető jegyei, és arra kértük hallgatóinkat, hogy telefonáljanak, elsősorban női hallgatók, hogy mondják el, hogy 10-15 év, vagy akár 20 év házasság után mivel sikerült betörni férjeiket, és elhitetni velük úgy, hogy ők a falkavezérek, miközben hát tulajdonképpen, ja, az igazság azt mutatja, hogy sokkal nagyobb papucsok, mint falkavezérek. Jucus itt van velünk. Hello, Jucus, jó reggelt! Sziasztok, srácok! Hello, 15 év házasság után vagy éppen? Hát 14 és fél igazából. Hát azért az komoly. Ettől függetlenül úgy gondolom, hogy nem hiszem, hogy az papucság lenne, hogyha egy férfi segít egy hölgyeménynek, asszonynak, feleségnek. Igaz? Igen, drágám. Na de nyilván azért telefonáltál, mert van sztorit, gondolom én, nem? Vagy? Így van, tehát én azt gondolom, hogy egy nő az mindig manipulál minden férfit. Na. Bármilyen helyzetben, munkahelyen, iskolában, óvodában már elkezdődik, sőt már bölcsödében is, hogy az akaratát érvényesítse.
De hogyha ezt egy férfi nem veszi észre, az egy jó eset, igazából szerintem mindenki tudja az élményén ti is, hogyha magatokban néztek, hogy ez így van. Viszont, hogyha egy férfi azt mondja, hogy igen, drágám, nem drágám, úgy van, hogy szeretnéd, drágám, az nekem a papucság. Olyat nem mondunk ám, hogy nem drágám. Olyat nem lehetek mondani. Hallod? Figyelj, hidd el, nekem olyat se könnyű. Nem. Itt ülök két ekkora pacskerral, Jucus, hidd el, hogy ez nem könnyű. Szerintem van az a nőtípus, aki egyébként meg ezt a fajta férfit nem kedveli. Tehát van az a nőtípus, akinek ez jó, de van az a nőtípus, aki azért szeret egyenjogú partnerként nézni a férfire, és nem tudna együtt élni egy papuccsal, nem? Ez így van, szerintem a legtöbb nő, tehát 100-ból 90 biztos, hogy nem szereti az ilyen típusú férfiakat, mert akkor úgy érzi, hogy abban a kapcsolatban ő a férfi, és nem a nő. Igen, tehát van az a nő, aki azért szereti, ha néha oda csapnak az asztalra, ha férfi férfi, ha férfi a domináns, hát mindenkinek nyilván más kell. Ez abszolút így van, de tényleg így van, tehát ilyet minden történet végignéztek magatokon, barátaitokon, munkatársaitokon, tehát egy nő mindig irányít és mindig manipulál. Hát az a baj, hogy mi egymást a fiúkkal, a barátnőktől és a feleségektől kérjük el hétvégére. Mi rajtuk keresztül beszéljük szintén a hétvégét. Figyelj, milyen jelek vannak? Tehát te hogy csinálod? Hogy csinálsz úgy belőle egy manipulált férfit, hogy ő észre se vegye? Igazából nekem az a bevett dolog, hogy addig-addig mondom, amit szeretnék, amíg úgy nem történik. Tehát mint az imamalom. Mondom, és úgy szépen lassan, nem minden nap, de általában két naponta, három naponta elmondom, hogy én hogy gondolom, én hogy szeretném, stb. És előbb-utóbb beadja derekán. Tehát, hogy ez egy ilyen bevett taktika, hogy mondogatod. De mit, valamit meg kéne csinálni a lakásban? Vagy... Igen, így van, aha. Így van. Most valamikor ez félig tart, amikor három hónapig, ha ügyes vagyok, akkor meg egy napon belül készen van. Tehát mindig ilyen érzelmi dolog, hogy éppen melyik szinten vagyunk. De ettől függetlenül úgy gondolom, hogy egy nő tényleg mindig és minden körülmények között tudja érvényesíteni az akaratát, ha ügyes. És arra egyébként például azt szoktál figyelni, hogy mondjuk egy ilyen fáradtabb, kiégettebb pillanatában mondjad, mert akkor tudod, hogy kisebb lesz az ellenállás? Ezt úgy gondolom, hogy ez kicsit kihasználásos sztori már, viszont volt már, hogy jártam ezzel a dologgal, de nem vagyok rá büszke. Uh-huh. Hogy bírja a párod? Ezt inkább tőle kell megkérdezni. Az elmondottak alapján azért nem hangzik. Tudja, bár hát mi ez? Hát mindenki olyan kapcsolatban van benne, amilyet kíván magának, meg amit én szeretne. Én azt gondolom, tehát, hogy azért amit én megkapok az egy oldalon, azt szerintek azért a másik oldalon. Tehát természetesen a másik nő most már nem háztásbeli, hanem dolgozik, gyereket nevel, egész nap megy, fut, szaladt, mert még ott van a háztartás is, és minden kívánságot ki kell égíteni. Ugye, hát hogy nem? Hát szerintem rátok sokkal több hárul, mint a férfiakra. Egyébként. Így van, főleg az utóbbi 15 évben. Jó, ezt ti is akartátok azért, tegyük hozzá. Bizony, ti nem? Kiabáltatok. Tehát, hogy azért... Persze, mi akartuk. Lehet, hogy ez ekkor így volt, de most azért megnézném, hogy hány női hallgató mondja azt, hogy igen, tényleg ezt akartam volna. Tehát egy kicsit kevesebb teher azért néha több, és jobb is lehet. Mi volt, amiben utoljára dönthetett magáról, tessék, mondj valamit. Hány évvel ezelőtt hozott egy önálló döntést úgy, hogy... Nem is hány évvel ezelőtt, a Pest elment foci meccsre úgy, hogy este elment 9-kor volt a foci meccs. Na, elengedted? Abszolút. Több komoly. Hányra kellett otthon lenni? Hát miután 3-9-kor kezdett, azért 11-kor volt otthon. Uh-huh. Viszont nem vártam meg. Viszont percenként hívtad. Tök jó. Viszont... Nem hívtam. Azt hittem, azt fogod mondani, hogy az dönthet el, hogy most, vagy 5 perc múlva viszi le a szemetet. Nem szeretném. Nőnek is kell, hogy érezze, hogy az a férfi azért valahol próbál ő is valahol akartot érvényesíteni. Tehát be kell valljuk azért őszintén magunknak ezt a dolgot. Jól van, Jucus, köszi, hogy elmondtad. Kitartás. Már nem neked, inkább a párhozányjuk. Sziasztok, szép napot. Egy-két SMS gyorsan. Mosok, főzök, takarítok barátainknak. Ez titok, írja egy hallgató. Nekem a feleségem azt mondta, hogy csak azt írhatom meg, nem vagyok papucs. Na, megyek porszívózni. Nagyon jó. A legpapucsabb nem fog telefonálni, mert nem tudja, hogy az és nem mer hívni. Anti küldte nekünk. Vasárnap reggel fél hétkor felhívtam a haverom, a nejem tiltása ellenére a teraszon voltam kizárva, hiába kopogtam, hiába jeleztem, 2 óra terasz után, mikor beengedett, annyit mondott, csend vagy irány észak-kelet jó anyádhoz. Hú, de kemény! Hú, István! Az igen! Egy telefonhívás miatt. Igen. Na? Sokan elküldték a klasszikust, ugye mindig enyém az utolsó szó, persze édes, ugye igen. Szerintem én csak arra kellek a barátnőmnek, hogy mélyebb hangon is hallhassa a saját véleményét. Hát mondjam vissza, drágám! Tomai küldte nekünk ezt a nagyon szép kis megfogalmazást, igen. Nálunk ma mondta a feleségem, hogy délután megyünk az anyjához, mire én nem tudom még, hogy ráérek-e, mire a feleségem nem kérdeztem, hanem mondtam. Úristen! Igazatok van, így ez az. Szép volt. Ezt te minden nap hallod, mi, Feri?
Feri, nem kérdeztem, mondtam. Mondtam, így is, már csinálom is. De te nem Feri vagy otthon, hanem Ferike, nem? Ferike, leviszed a szemetet, Ferike. Ferike, jössz teregetni. Tudom, persze, hogy Ferike vagy otthon. Persze, hogy az vagyok. Ferike, megyünk hát, ajándékhoz. A jobb napokon vagyok, nem, Ferike. Nagy fiú. Nagy fiú. Nem, nagy fiú, Ferike. Nagy fiú. Fiú. Nem, te Soma. Szerintem Ferike. Nálunk kihordom a nadrágot, csak a feleségem mondja meg, melyiket vegyem fel, ezt Mókus küldte nekünk. Én taktikám az, hogy előszeretettel taglalom a gyerek előtt kellő hangerővel, hogy apa hallja a másik szobában, hogy apa a főnök, apa a falka vezér. Úgy csinál, mintha nem hallaná, de közben tagad a melle. Írnék nektek, de előbb megbeszélem a feleségem. Fel akartalak hívni benneteket, hogy meséljek, mennyire nem vagyok papucs, de az az, hogy nem engedte. Írj egy másik hallgató. Hát igen, szép kis SMS-ek jönnek. Minden nap fonom a haját és a nuni szőrét. Oh. Ti még nem tudjátok, ezt jelenti papucsnak lenni. Hál' Istennek, ez nekem nem menne. De csak azért, mert nem kértek meg erre. Tudná nemet mondani? Ha kiadnák parancsba? Rám egyik se igaz, de miért ver az asszony 2 éve? Érte nekünk egy hallgató. Köszönjük szépen. Hát igen. Szóval ezek jönnek. Srácok, nem könnyű az életetek. Nem, de hát mi... Ennyire nem vészes a helyzet azért. Hát sehol sem vagyunk. Mindig megjuttatnak. Na jó van, hármas ugrás, játsszunk már is valakivel. Hármas ugrás a Morning Show-ban. Felkészültél? Akkor fuss neki. Hello Adrien, jó reggelt. Sziasztok, jó reggelt. Hello. Adri, honnan hívsz minket? Budapest. Dolgozol már otthon? Nem, a szabadságon vagyok. Na, mit csinálsz? Hát jönnek a gázórások, itthon kellene. Cserélik, vagy csak leolvassák? Cserélik. Ó, figyeljél akkor nagyon. Igen, már lefényképeztem. Már kiokosítottak, hogy néha persze, vannak... Persze. Trükközés. Vannak trükközések. Nem mindegyik olyan ám. Nem mindegyik. Milyenek a kérdések, Jani? Hát a harmadik elvérzős, szerintem az első kettő tudható. Tudható. Na figyelj, Adri, mehetünk? Mehetünk. Így szól az első kérdés dedikált nyakbaakasztóért. Hogy nevezik az ókori görög mitológia egyszemű óriásait? Kükloksz. Vagy... Jó, mehetünk tovább? Én ugyan janikázom, de hát... Így szól a második kérdés dedikált egér alátétért. Melyik költőnk édesanyja volt Rúz Mária? Petőfi Sándor. Egy van. Úgy is van. Tök jó. Nagyon-nagyon jó vagy. Utolsó kérdés. Milyen témakör, azt megkérdeztem? Jani? Hát... Hú. Ugye? Mondtam, hogy Jani. Az a baj, hogy ha mondom, akkor már nagyjából el is mondtam. Szerintem állj meg. Ez most komolyan mondom. Kőkemény kérdés. Szerintem nagyon kemény kérdés. Hát, neki futok. Nem á. Így is van, legyél bátor. Így szól a harmadik kérdés dedikált bögrért. Mit készítettek egykor a gerencsérek? Ja, hogy internet aha, van. Ja, aha, hát így aha. Így viszont. Hazakas. Ez anyám. Ütötted a klaviatúrát nagyon? Igen. Hát egyedül vagyok itthon, úgyhogy csak ez volt a segítség. Mondjuk gyors volt. Uh-huh. Gyors, de késő. Egy picit késő volt, igen. Ha meghalljuk, hogy valaki nagyon üti a klaviatúrát, ami nem egy tiltott szer, akkor azért gyorsabban reagál a komputer is. Hát nem baj. Mondtam, hogy állj meg. Tudtad volna fejből? Nem. Sose állnak meg a hallgatóink, ezt nem értem egyébként. Pedig azért... Nem jobb egy dedikált valami, mint egy... Jaj, Balázs, ott állsz a célegyenesben, akkor már érted, tovább kell. Csak lenni. Mi mindig jó indulaton akarunk, ezért nem volt egy könnyű kérdés. Hát nem. De van, amikor megmondjuk, hogy szerintünk vihető, meg van, amikor megmondjuk, hogy ez egy baromi nehéz kérdés. Bumozz egyet, hátha! Jó? Jó, rendben. Na figyelj, indulnak az ajándékcsomagok, tiki-taki. Bum! Na, szép, ez az, ugye? Nem rossz ez. Hogy szállod jó, az irány. A mindenség itt neki. Bontott rendesen. Téglát. Mit bontott téglát? Valaki? Nálam jelez. Mi van? Rossz a gépen. Nálam jelez. Nálad? Én még nem tudom, nekem füstös az egész. Olyan régen nem jelzett, de most jelez. Na! Nálad is? Zöld az. Jelez. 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 Nálam is jelez. Jól van. Szuper. A szoftver. Istenem. 3 hónap után adott a szoftver egyet. Így van. Szuper.
Ritka, ritka alkalom. Ja, nagy mázni most van. Most három, hogy megint nem fog. Örülsz? Nagyon. Na jó van, akkor nem jelez. Hát hogy... Igen, örülsz? Nagyon. Nagyon köszönöm. Ezt a kitörő örömet, így van. Most mi, megjöttek a gázosok, vagy... Nem, nem, még nem. Örülj már egy picit jobban. Nagyon örülök. Na, végre. Adri, küldjük az ajándékcsomagot, jó, szuper, dedikáljuk. Köszönöm szépen, köszönöm, sziasztok. Nagy mázlid volt, ciao. Jó, sziasztok. Hello. Ez volt a hármas ugrás a Morning Show-ban. Készülj a következő megmérettetésre. Ez a szoftver. Hát, aranyszínen vannak. Hát, rohadjak meg, ha most három hónapig ad. Négy perc múlva pontosan. 9 óra a Kassa TV-vel folytatjuk a hírek után. 9 óra múlt 11 perccel. Hello mindenkinek, jó reggel. Drága Morning Show hallgatók, itt vagyunk, és mondunk közlekedési híreket, mert hogy a hallgatóink küldtek nekünk. Milyen lelkesek. Annyira jó. Aranyosak, kedvesek, aranyosak. Így van. Trafi Dombóváron, a 61-es főúton a város végét jelző táblánál Tamási irányában Teddy Pisti küldte ezt nekünk. Van még egy trafi a 8-as úton, az Inotai erőmű oldalánál. Veszprém felül érkezőket mérik, üzente Petyka. Csatta 6-os úton a város felé, a Nullás és a Kampónai lehajtó között a belső sávban torlódik vissza egészen a Nullásig, ezt Rucsi küldte nekünk. Aztán Trafipax a Bécsi úton, a temető magasságában a városból kifelé menőket mérik, Bandi üzente ezt nekünk, és van egy trafing az M3-ason, a rekettyés pihenő előtt Fevitás Krisz üzente, ez is most jött, nem is annyira régen. Budai alsórakpart viszonylag haladós, küldte nekünk Kriszta, és az M5-ös autópálya Kecskemét felé vezető oldalán a 45-ös kilométer magasságában szintén van egy trafi, ezt Track 1-es küldte nekünk. Budaörsi út akadálymentes, partifecske rajzás van, és kamera kiállítás várható, ezt pedig a mi Istvánunk küldte nekünk. Aki egyelőre nem adja föl minden nap küld. És úgy néz ki, hogy meghibásodott a 4-es metró, gyerekek. Nem, úgy mondom most, aki ennek baromira örül, aha, csak hogy az egyik szerelvény, ezért pótlóbuszok járnak a vonalon, amik a második János Pál pápa téren nem állnak meg. Aha. Leszállították az utasokat, és pótlóbuszokra kényszerítették át őket idézőjelesen. Persze szóltak nekik nyilván, hogy menjenek át. Mikortól megy a metró? Március 27-28, valahogy így adták át, ugye? A 4-es metrót. Ahhoz képest, gyerekek, azért mégiscsak április 8-a van, uh-huh, nem? Most ezt, aha, hogy mondod, azt szeretném. Hát nem úgy, hogy ez egészen jó. Igen, de már jár. Már jár. Írta a BKK? Az M4-es metró újra a teljes vonalon jár. Köszönjük a türelmet. 2 percet tették fel a BKK Facebook oldalára. Na, frissít a BKK, ez tök jó. Tehát a Tarlós is elmondta, 6 hónap próbaüzem, de ugye ez minden országban van, tehát ez egy megszokott dolog, ugye ez alatt jönnek ki azok a hibák, amik aztán majd később nem jönnek ki, tehát ez még így benne van. Lehetnének sokkal taktikusabbak is, nem mondhatnak azt, hogy még 5 év próbaüzem. Nem? Az kicsit furá. Akkor onnantól kezdve, érted, 5 éven keresztül mindig hátradőlhetnének bármilyen üzemzavar, gyerekek, próbaüzem. Mennyien mennek használni? Milyen a kihasználtsága? Ugye fontos, hogy nagyon kihasznált legyen, ugye? Uh-huh. Használják az utasok? Használják. Most még olvasom, hogy hasonlóan a föld felett is mennek villamosok, buszok, a föld alatt is, tehát ugyanazon az útvonalon megy egy villamos, sokszor egy busz, meg egy metró, ezt gondolom, aztán majd változik, hogy tehermentesítik, ja, mondjuk a villamos nem tudják leszedni a síről, de megszűnik egy busz, átkényszerítik őket a metróra. Már azt hiszem a hetesből kevesebb jár arra felé, tehát ott nem próbálják a föld alá leterelni az utazó közösséget. De nagyon sokan még nem eszméltek, még nem alakultak át az utazási szokásokat. Rengetegen vannak olyanok, akik ugye évek óta egy megszokott útvonalon haladnak be a munkahelyükre, meg onnan haza. Ők szerintem még nem nagyon ébredtek meg, de ma mi például menni fogunk rajta. Igen, mondta drága Móni. Igen, drága. Így van, hát természetesen így lesz. Így ahogy lesz, kicsim. Persze. Nem, ahogy akarom. Úgy lesz, ahogy akarom. Igen, és amit te mondasz. Kedv van, ez pedig azt jelenti, hogy megjött hozzánk a Szatibi. Minden kedden a Hungária és az Ünnei Sarkán egy titkos társaság találkozik. Ők a Fantasztikus Négyes. Vezetőjük nem más, mint a páratlan tenor, kinek hangjára lúdbőrözve ébred az ország. Sebastiano Barazzo. Velük tart az olasz konyha nagy mestere, Ragazzi Feri. És a nyughatatlan kalandor, aki bejárta az egész világot a 4-es 6-os vonalán. Vadon, Indiana Jones.
és akivel teljes lesz a négyes fogat. A főnyeremény, a Jolly Joker, a férfi, aki igazán szeret, ő nem más, mint Tibi for President! Tibi! Kakasza Tibi, kakasza Tibi! Hello, hello! Tibi! Mi a helyzet? A helyzet egy olyan szituáció, amikor is valami történik. És aztán gólt születik belőle a pályán. Így van. Tökéletes. Mielőtt elszaladnánk, és bármit elkezdenék fölvezetni, egy icipicit kérhetek a fülesemre, csak azt próbáltam lejelelni, hogy tudjátok, hogy mostanában, vagy aki nem hallotta, hogy szövetségest választok, aki támogat engem a másik kettővel szemben, napi barinak hívjuk. Nem vállalom. És mivel már ugye Balázs, te támogattál ugye a múlt héten, Jani... Szerintem ez erős túlzás. Igen. De támogattál. Jani ugye előtte támogatott szívvel, de most kopjál, nem vagyunk haverok. De most kocsolj, kisgyerek. Ezért ma igazából Ferin van a sor, de Feri, mielőtt válaszolnál, mielőtt bármit mondanál, emlékszel le, tehát, hogy én ma téged szeretnének hívni napi barinak, nem támogatónak, bocsánat, emlékszel-e arra, amikor a Szipi-Szupi új éttermedben meghívtál engem, hogy tartsak ott egy akusztikus koncertet? Igen. És arra nem válaszoltam még SMS-ben, nos, vállalom. Tehát... Én viszont nem. Tehát te vagy ma a napi barim, te támogatsz akkor ma minden témámban, minden felvetésemben. Srácok, nem lehet visszautasítani ezt? Feri! Szerintem sokkal jobb elfogadni, és utána aljaskodni. Én úgy csinálnám, ahogy a múlt héten. Ezt fogadd el, mondd, persze, és utána szúrjál, ahol tudsz. Ahogy a múlt héten én, a múlt hét előtt pedig Jani. Tibi, nagyon szívesen. Nagyon köszönöm. Előtte egy picike figaszért jövök hozzátok, mert kezdek már most előre szorongani, mert a húsvét dolog miatt, hogy ez, tényleg azt hiszem, hogy ez egy ilyen kötelező mindenki által a bulbánatba kívánt ilyen rituálé. Tényleg kicsikét feszültök rá, vagy így? Én nem. Nem. Szerintem a húsvét baromi jó. Tehát maga az ünnep és a hagyományok, én egyedül a locsolást nem szeretem, de az, hogy ahhoz tartozik valami, amit azért tudni kell, amit át kell adni a gyereknek, hogy kicsit feldíszíted a lakást, hogy van három barkát, kicsit a gyerekkel az anyuka tojást fest, elrejti. Tehát szerintem maga az ünnepkör, meg a hagyomány az baromi fontos ezt ápolni, meg átadni a gyereknek. Én a locsolás, bármilyen népi hagyománya vannak, kihagyom, de egyébként én a húsvétot nagyon szeretem. Jön a tavasz, jó idő lesz, jó ünnep, tavaszodik, ez nem baromi jó. Hát nyilván a locsolástól szorong. Én nagyon erősen. Tehát az, hogy én magam bármilyen hölgy ismerősömmel találkozok, azt érzem, hogy van egy ilyen nagyon rossz egyesség, hogy nekem most valami ostoba versikét kéne szabalnom egy izével. Azt én is utálom. Akkor a barátnőm közben bujkál a lakásba, hogyha nehogy valaki átcsöngessen, közben anyám nem veszi föl nekem a telefont, mert mi van, ha átlocsolok a telefonon. Tehát, hogy az egész ilyen kezd ilyen kollektív ilyen öncsalásba átmenni. Virág az például várja ilyenkor a locsolókat, a festegeti azért, Nem, neki ez kimaradt. Mert hogy mi már hosszú évek óta nem engedtetek be senkit. Elutazunk valahol húsvétkor, mindig úgy csináljuk. Én nem nagyon szeretem ilyen tekintetben a húsvétot, én is kb. Úgy állok hozzá, hogy Balázs, hogy egyébként egy nagyon szép tavasz köszöntő ünnepről van szó, amikor ugye, mit tudom én, érted, a gyereket meglepjük, anya tojást trimmel, tehát hogy érted? Tojást trimmel. Oda már, amikor már alszik a gyerek. Tehát, hogy és ugye nagyon fontos hagyománya van, tudjuk, hogy megszületett a kis Jézus. Ugye, hát hiszen én ismerjük az ünnepkört. Vicc volt. Ferék pedig birkát vágnak. Igen, így is van, én megyek veled, ez a legszebb ünnep a világon, birkák pusztulnak el, és ebből különböző ételeket készítünk. Nagyon jó, én nagyon szeretem. Húsvétkor mit vágtok? Veled vagyok. Birka van. Birka? Illetve bárány, hogy pontosak legyünk, nem birka. És ilyenkor mondjuk olyan van, hogy mondjuk elviszed a Benit locsolni, és mondjuk utána hazafele meg elveszett tőle a pénzt, és ez apáé? Tehát, hogy mondjuk, ha tudsz hallgatni kisfiam, akkor fele-fele, okosba. Akkor dobjuk szét. 5 éves lesz októberben, most hát ez érzi majd át, tehát eddig ő ezt nem tudta. Szerintem ő még azért nem megy locsolni. Tehát persze anyukáját, nagymamáját, mindenkit, de hogy hát ilyen nagyon nagy locsolás. Hát esőztető rendszer van, minek menjenek el locsolni. Kiállít mindenkit a kertbe, megnyom egy gombot, hiszen már tudja kezelni az öntözőt. Majd szóval, hogy nagy locsolás nem lesz. Majd kiszól hangos beszélni, hogy kedves rokonság, akkor ezen túl vagyunk. Igen, kellemes húsvét ünnepéket. Így van. Jó, de komolyan viszed, vagy még nem? Nem, locsolni még.
még így nem. Szerintem a 4-5 éves gyereket erre még ráerőltetni az sok. Majd ha megy már úgy 8-9-10 évesen önszántából, akarja, akkor jó, de nem akarom erőltetni. Pedig olyan aranyosak lennétek mind a ketten, egyen zakó, egyen nadrág, nyakkendő, a gyereknek is csináltatott, tudod, egy mindenki úgy néz ki, és úgy fésül a hajás. Gyülöngélnétek kis biciklivel. Ja, mind a ketten részegek lennénk, igen. Az helyes egyébként, az helyes. Én azért idézőesen mondom, hogy az egyenlakó. Én azért szorongok, mert engem mindig kiállítottak a szoba közepére, amikor kicsi voltam. Tehát mindig ment ezen. Na mondj egy verset. Vedd elő a locsolódat. Na mit tanultál, na mondd el. És gyűlöltem, szorongtam, izgultam, mindig beégtem. Tehát ez bennem olyan frusztráció maradt, hogy ezt a Bennyvel sose fogom csinálni. Melyiket mondtad, a zöld erdőben? Hát ez a zöld erdőben jártam, adj egy százas, azt jó van, meg mit csinálni, tudod ezeket a hát amit tanítottak neked a szűk környezetedben. Adj egy százas, azt jó van. Spicces nagyvesi. Ja, kivégedze az a közepén. Ott álltam a kis telesportzöld zakomban, fekete nadrág, fehér zokni, tudod, a kis bakkosztító, ezt nem szavaltam. Aztán ezt nem szerettem. Egy picit azért annyit, hogy segítsünk a hölgyeknek, hogy én a magam részéről, én marha csalódott voltam, hogyha ilyen csoki tojás, csoki nyúl, vagy csak egyszerűen csoki, tehát készpénz, nem? Szigorúan. Igazad van, Tibi. Bizony. Nem, jó voltam. Nem készpénz? Most ne álszenteskedjetek már. Te biztos csokié mentél locsolni. Ilyen fontos ünnepből. Ilyen, tehát hihetetlen. Igazad van, Feri. Mondtam, igazad van, Tibi. Nálunk ez a pénzes sose ment. Soha nem locsoltál pénzért. Nem kaptunk pénzt, mi nem voltunk gazdagok. Tehát nem ott, nem véletlen máshoz mentél. Csoki tojás, én ez az elmenő soha nem voltam. Vittek, és akkor ott szavaltam. Olyan pénzeket locsolkodtam össze, figyelj, ilyen középkategóriás. De neked sajnálatból adtak, nem? Szánalom. De hogy nem sajnálat, szánalom. Ne is mondd el itt egy százat, hagyd a francba. Hagyd a francba, gyere, hagyd. Tudod, meg olyan belekedtek, zörder. Jó, hagyja Tibi Gézenek. Zörder. Adok egy százasok, ne köpködj már róla, Tibi. Öblik, vagy áll az ár, hogy a büdös kölök. Itt egy százasok, meg kell menni. Zörder. Itt egy 500-as, csak takarodj meg innen. Adj egy zsebkendőt, vagy kérj anyától, vagy valamit csinálja. De megértem, hogy ettől szorong. Icipici szorongok, festegetem már otthon a tojásaimat, és várom a locsolókat, úgyhogy szad a szőlő, ha valaki jön, akkor én nem fogom elutasítani a locsolást, jó? Ott leszek én is a tojásaim. Szadaszőlőhegy. Ott van a Tibi farm. A Tibi farm a birtok. A székhely. Ott van a székhely. A szada rózsadombja, a szőlőhegy. Voltak éppen, igen, örülök, hogy rákérdeztél, és hát én ott vagyok az egésznek a tetején, és rálátok az uradalomra. Hát a Hajdú elmondta, hogy Török Bálint Budapest Beverly Hills-e. Igen. Csak komolyan legyen a tesztel, amikor bemutatták a kecóját. Hát mondja, hogy ez itt Budapest agglomeráció, ez Budapest Beverly Hills-e, a török bálinti tükörre egy, tudod, óriási Beverly Hills. Egyébként tök jó lenne, hogyha a Peti megcsináltatná a felső kertbe a török bálint feliratot kicsit így, tudod, ne hagyd neki ötletet, mert ha van, aki megcsinálja, az a Hajdú. De csak annyi, hogy apostrof Bálint. Jó, de nem ez a számomra kicsit nehezen védhető ünnep az, ami ma reggel böki a csőröm. Ami böki a csőrömet. Egy rovat a Morning Show-ban, ahol felszínre kerülnek azok a dolgok, amik leginkább irritálják hallgatóinkat. Mint például... Kasza Tibi. Jó, és esetleg valami más? Nem Kasza Tibi. Ami böki a csőrömet. Egy rovat azoknak, akiket Kasza Tibin kívül valami más is idegesít. Ami böki a csőrömet. Mert higgyétek el, nincs, amiben ne tudnánk beleverni a csúfot. Próbáltam kiemelten jelezni, hogy humorizálok, de hogy azért azt valaki megírja, hogy Balázs a Jézuska húsvétkor feltámadt, karácsonykor születik. Hát de tényleg azért műveletlen egy állat. Hát igazi paraszt vagy. Főleg úgy bemondtam, hogy vicc volt. Abszolút, oda mondtad, hogy viccelek. Nekem múltkor kérdezte valaki, hogy mennyire értik az emberek egyébként általában a szarkazmus, vagy bármilyen módon az ilyen ironizálást. Kérdezte valaki, hogy ezeket a ilyen kis vicces dalocskákat, ezeket én írom, írta egy e-mailben. Visszaírtam neki, hogy nem anyám. Szóval, hogy anyukád milyen jó dalokat ír. Döbbenet, egyébként néha én is meglepődöm, mert SMS-ek jönnek, hogy itt nyomunk valami tök hülye állatságot, és halál komolyan kijavítanak, hogy ez nem így van. Na, a humortalan embertől szerintem nincsen veszedelmesebb jószág. Tehát aki nem tud egy ilyen alap kis baromságot ráröhögtünk, meg még el is mondtad, most ettől jobban már nem lehet. Lehet az, hogy mindenkinek a kocsijába világítson egy piros lámpa, amikor viccet mesélünk, és akkor mondják ezt. Na, miből ki a csőröm? Figyeljetek, ez most egy picit az utakról hozom, Feri támogatsz. Igen, veled vagyok. Feri, jelen? Jelen, figyelj. Tessék.
Szerintem igazad van. Na, köszönöm. Feri, nem otthon vagy. Ja, tényleg, de sem vagyok. De akkor mondd ezt is, hogy drágám. Drágám, igen, drágám. Szerintem igazad van, drágám. A kedvenc autó szitum, de most, hogy jön a tavasz, szerintem ebből még több lesz. Megy előtted az autó, halad a polgártárs egy ilyen 70-es táblán, egy ilyen stabil 30-al. Szépen megy, élvezi a tavaszt, pakolászik, telefonál, stb. Elkezded megelőzni. Nem azért, mert egy állat vagy, hanem azért, mert hogy 70-nel lehet menni, és akkor megelőzni, az mennél tovább. Na most ekkor ezt a kolléga személyes sértésnek, mint egy támadásnak veszi, amikor mellé érsz, segítve az előzést, felgyorsít, mert akkor rájön arra, hogy te velem nem fogsz, tehát te ki vagy te, és a személyes támadás megpróbálja elhárítani ugye az előzést, ekkor fölgyorsít 80-ra, ekkor már azért a kanyarból kibukkan veled szembe egy autóbusz, te meg szépen lassan kezdesz az életedért küzdeni, pedig csak meg akartad előzni, csak egy ilyen élet-halál harcá válik a paraszt miatt a dolog. Jelenség? Mennyire van? Igazad van, Tibi? Most, Feri, mondom, nem otthon vagy. Drágám. Drágám. Vagy drágám. Váljatok már. Csak jelzem. Igen. Megvan ez a jelenség? Abszolút meg. Tehát, hogy ott vagy, és amikor az autós, aki személyes sértésnek és támadásnak veszi, hogy megelőzöd. Abszolút megvan az a jelenség, engem meg nem előzöm. Igen. Tudod, miről beszélsz, engem meg... Dehogyis, hűlök, dehogyis. Ismerem most mit tettél? Nem. Ismerem ezt a típust, ezzel nagyon nehéz mit kezdeni. És főleg de úgy, van egy vezető típus. Nem? Igen, aki ezt mellé csinálja. Nem tudom, miért személyes sértés, hogy megelőznek. Vagy hogy miért érzi azt, hogy abban az egyenesben kell téged lenyomni. De tényleg a személyes sértés a legjobb, hogy miért fogja úgy föl, hogy te ezzel őt akarod megbántani, hogy te egyébként rohalhatsz valahova, sietsz, dolgod, mint a bármi, hogy te megelőzöd. És elkezd ugye az előzés közben ő is gyorsítani. Hogy ott mi van a fejekben? Akkor elindul a meccs, hogy már pedig, tehát hogy ez az enyém is az út, sőt a múltkor egy olyat is láttam egyébként, arra már majdnem, tehát arra majdnem azt mondtam, hogy kiszállok, és addig rúgdosom a kocsiját, amíg mozog, hogy megelőzött, megy, nem tudom, 30-al álmélkodik, nem tudom, bandukol, izél, és megelőzött, és azt látod, hogy ilyen nagyon lekezelően a volán fölött tapsol. Látom a visszapillantom, hogy jó van, bravo, hülye, megelőztél, jó van, akkor nagyon tök jó rohanjál, jó tök van, hülye, menjél szervdonornak. És van? Tapsol a volán fölött. Figyelj, majdnem így ilyen ez egy TJ Hooker-es izével megállt. De aztán rájöttél, hogy gyáva van. Nem, a Tibi sose gyáva volt. Köszönöm, Ferenc! Jár a koncert! Ennél már csak az a jobb, aki 30-al megy, vársz, majd végre rászállod magad, megelőzöd, és elkezd villogni. Hova rohalsz? És nem érted, hogy tesó, hát most mi rosszat, csak megelőztelek, hát ezért ne haragudjál, és elkezd levillogni. Rektorozik, villog rád, mutogat, hogy te hogy merted megelőzni. Mond, neked miért? Ilyen lebecsmérlőn egy tapsolod. Tudom, jól utálom. Van, bravo, hülye, megelőztél. Tehát, hogy most akkor mondjuk már el, csak ebben most képviseljünk egy egységes álláspontot, hogy az előzés, az ne bántásnak szánom, hanem csak lehet, hogy 10-szer gyorsabban hát menni. Igen, meg kivéve kanyarban záróvonalon. Tehát, hogy az más lehet. Négy kerékkel csúszva, farolva és közben bőgetve a motort. Mindegy, akkor egy picit jobbá tettük a világot. Jobbá, talán, igen, hát azért még említsünk meg egy-két példát. Például, aki autópályán nem hajlandó lehúzódni, mert azt játsza, hogy ezt még megelőzöm. Tudod, belső sávban megy, 130-al lehet menni, 110. Vagy mondjuk 120. Jobbra ott van egy lassabb kamion, megelőzi, és várod, hogy lemenjen jobbra, hogy te tudjál menni, de 2 kilométerrel később észrevesz még valakit, akiről úgy gondolja, hogy azt is meg kell előzni. Simán tempóváltás nélkül bemenne, lehúzódna, megelőznéd, visszajönne a külsősába, mehetne tovább. És elindul egy ilyen, hát azt még megelőző, majd utána lemegyek. Ez megvan ez a típus? Abszolút. És azt veszed észre, hogy negyed órája mindenki meg akar előzni. Mondom ahelyett, hogy csak lehúzódna, elengedni visszamenni. Elmentek is Győrig. És elmentek Győrig úgy, hogy azt még megelőzöm. És hallott szinte, hogy az van a fejében, hogy oké, elengedlek, de azt még megelőzöm. Igen. Hogy mi múlik azon? Én ezt sosem mondom, értem. Neked a kormány rudazott kopása. De szerintem nem. Nem csak ez. És a szomorú nyilván ott bemegy, nem, és kijön. Ez egy ilyen presztízs kérdés, hogy elengedlek, de az még legyen meg. De mi ezt van, még megvárod. Nincs meg? Ezt még megvárod. Igen. De úgy, hogy emelkedőn fölfelé, úgy, hogy az előző kamion már 2 kilométerre van. És azt még várd meg, hogy én megelőzzem. És nem értem, hogy miért. Meg a másik az, amikor látja, hogy tempó különbséggel följöztél, a belső sávban megy 110-zel halálboldogan. Igen. Teszem hozzá, majdnem szabálytalanul. Megy, elrobozgál, megérkezel, teljesen szabályosan 170-180. Így vagy teljesen baráti 2-10-zel? Megérkezel.
És ekkor ő úgy dönt, hogy most már pedig rendet tanulsz mögöttem, kisfiam. És tudom. És csak azért nem enged el, hogy te egy kicsikét igenis tanuld meg, hogy mi a módi, és egy picit ott megregulálsz téged a belsőségben. Nem értem, hogy ezeket miért nem büntetik. Egyébként az sem, hogy elkezd féklámpázni, rálép a fékre, mintha te bármit nem mehetnél gyorsabban, mint ő, úgyhogy ő mondjuk 120-al megy, miért nem mehetsz gyorsabban. Mert te nem vihetsz beteget, terhes anyát, lázas, bár neked nem lehet valami olyan dolgod, amiatt bocsi, most rohanok. Igen, és elkezd féklámpázni. Ja. Azt érted, és belelép a fékbe, hogy te ne akard őt megelőzni. És az indokolatlan rinya, amikor a külsősában halad egy rendőrautó, kim van a 70-es tábla, és mindenki visszalasít 50-re, és így, de miért? Miért? Ott a tábla, 70-en lehet menni. Most akkor miért? Széftikár, amikor beáll előre. Jó, azt a rendőr is sokszor élvezi. De azt a rendőr is élvezi. Tehát amikor beáll egy 70-es táblánál 60-ra, és senki nem meri megelőzni, és nagyon komótosan megy, azért ott két olyan rendőrül általában, akik ezt baromira tudják szeretni, és mögöttük 3 kilométeres sor. Nem mer megelőzni. És azért, tehát én azért ott érzem azt a fajta, tudod. Mindenki megy 50-es. És nem meri megelőzni. Oké, de hogy ott mégis van egy büntetéstől való félelem, de amikor a belsősában neked egy önkéntes rendőr nem megy ki, az miért van? Nem, abszolút ilyen hatalmi harcok. Félve kérdezem, tehát csak az, hogy az ítélet mondjuk ki, hogy előzni, az egy csak egy megoldás arra, hogy én haladjak, vagy az sértésnek szánjuk-e, jogosan böki a csőrömet. Ne, ebben most nem tudok belekötni. Igazad van, Tibi. Jogos. Drágám. Ja, tényleg, drágám, vagyok. Melyik a jogos, az egyes vagy a hármas? Mert nekem úgy van, egy egyes, kettes, hármas. A hármas a legindokoltabb. Jó, mi valamire csak haladjunk. A hármas a legindokoltabb. A hármas a legindokoltabb? Hármas szintű, abszolút indokolt csörbökés. Mindannyian fejet hajtunk nagyságod előtt. Tibi a király. Esküszöm. A gyerekek, ezt meg kellett adni, ezt meg kellett adni. Hát ami jó, az jó. Nem, de mondom, annak, aki múltkor szadán nekem tapsikolt, hogy megelőztem, remélem, hogy most hallja a gyökért. Jó van, megelőztél, gratulálok, hogy megelőztél. Tehát ennyi, az előzés nem sértésnek szánjuk, csak megyünk el. Nagyobb köpcenti, több lóerő. Ezt így van, vegyél egy sportkocsit, paraszt. Mutatok nektek valamit. De szimpatikus. De jó, hogy ebben nem vettem részt ebben a két csörtében. Micsoda, az nem én voltam, csak Balázs ilyen jó után az hangomat. Én csak vicceltem. Jaj, de jó, hogy tudok csöndbe lenni. Jó, te meg nem tudod, mikor született a kis Jézus, paraszt. Az is igaz. Igen, gyerek, ne felejtsétek el, húsvétkor jön a kis Jézus. De hol van az még? Nem azért húztam igazából az időt ezzel a rengeteg dologgal, mert nem akartam valamerre tovább menni, csak féltem, hogy nem fogsz rákérdezni. De... Tudod, hogy mindig rákérdezek, de fél 10:02 perccel, ugye nem azért húztad ilyen sokáig az időt, mert nincs témád. Már ennyi az idő, hogy... Már ennyi az idő. Ugye hát, van témád? De... Ugye ma nincs? Ugye ma nem azért csinálod, mert nincs? De van! A Tibinek mindig van témája, drágám. Nem otthon vagy. Ez az, Feri, jól hozott. Túlmentem. Nem otthon vagy. Tökéletesen hozod az elvárt szinten, drága, fizetett barátom. Az arénában, az vagy itt úgy van az egyik plázában, most már elmondtam, hogy az, hogy nem, hogy milyen, hol? Milyen rafinált vagyok. Hihetetlen, milyen profi vagy, és saját csomi sorod van. Oda rúgsz a legjobban fel. Na jó, van, akkor na. Menjünk. Allé, illetve Olli. Mom mondod ezt nekem most? Mom mondod? Tényleg mom mondod ezt nekem? Hát ne csináld meg. Igen? Jó, esküszöm, akkor olyan, mint az ősküvetek, mint a mamut. Na mindegy, ma mutatom nektek, hogy... Igen? Jó, hogy az egyik bevásárló központ, most már ködösítettünk, gyakorlatilag amióta megnyílt a mélygarázs, azóta ott parkol egy autó, én azóta kerülgetem, ez gyakorlatilag ilyen méteres szinten belepte a por, és az emberek elkezdték, ez egyébként egy, most akkor már nem tudom, mit lehet mondani, nem mondom a márkát, mert itt bokáig gázoltak általában a márkákba, de gyakorlatilag üzenőfalnak elkezdték használni az arra járók, mindenki picikét így belekalistol valamit, oda is adom egy picikét, hogy tudjad, de ne én mondjam, hanem látod, hogy... Nagyon szép. Igen. De szemét vagy, te rohadt témagyilkos. Nem, ez egy golf. Ez egy golf, agyonfirkálva, porosan, de nincs róla semmi lelopva, első fényszórók benne, és szép feliratok, üzenetek. Egymásnak üzengetek rajta az emberek. Egymásnak üzengetés, és ott áll az egyik garázsban. Egy G-s rendszámú, az az ilyen 99-es. 94-es, 5-ös. Nem, 97-es. Minden esetre már annyi por van rajta, hogy én ott a vezető oldalon már megnézném, hogy ül-e benne valaki. Ugyanezt akartam mondani. Ezt ilyenkor, mikor kell nekem mondjuk azt mondani, hogy én gyerekek, bocsánat, én csak a saját emlékeim szerint egy ilyen másfél éve tudja, hogy ezt az autót kerülgetem. Nekem ilyenkor, hogy állampolgári kötelesség ezt bejelenteni, hogy szerintem itt valami gyanús, születik a kis Jézus.
Hát... Te ilyenkor rögtön tárcsáznád a segélyhívót, hogy Sebestyén Balázs vagyok, láttam itt vélhetően bűncselekmény nyomára. Szeretném bejelenteni a 112-t. Nem, én biztos, hogy nem. Tehát ez a fajta ilyen kicsit önkéntes rendőrködés, ez távol látom. Jani, ha valakiben ez a fajta rend benne van, hát te nem jelentenéd. Hát, ha itt nem ingyenes a parkolás, én felnyomnám. De ilyenkor ezt ilyenkor leüdültetik oda? Tehát valószínűleg ez egy lopott, ezért tud, és oda bealtatták, hát, és várják, hogy hiányzik-e valakinek? Vagy a tulajjal történt valami, vagy valószínű, hogy kicsit bújtatták egy ideig, aztán utána a srácokat bújtatták egy időre el messzire, és nem tudták. Tehát azért ellopták, aztán börtönbe mentek, nem? Így nem jellemző, hogy ott hagyod azért a kocsidat. Hát, valószínűleg lerakták egy parkolóházba. Ez nem lehet, hogy nagyon megy a mosó, és hosszú a sor. úszik a mosó. Nem, csak azon gondolkodtam, hogy ennyi ideje ott van, és nem hiányzik senkinek. Hát azt nem tudhatjuk, hogy nem hiányzik senkinek, nekem lenne egy ellopott pillanat, pillanat. Tehát ennyi ideje ott van, és nem hiányzik senkinek. Igen. Akkor nem lehet azt, hogy érted. Én most azt mondom, hogy én tudnék ezzel mit kezdeni, Janival ketten fölpolírozzuk. Ugye Janni a polírozás nagy szerelmes. Le is szilikozzam a gumiaid. És ketten fölváltva, most jobb ez, hogy ott áll, kérdezik. Hát nézd meg a matricáját, hogy érvényes a műszaki, ezt meg tud nézni, mert ugye a gésrendszám nem mondja semmit, de van rajta egy érvényes műszaki. Akkor vigyük? Nem azt mondom, hogy akkor valaki még ezzel a kocsival néhány évvel ezelőtt foglalkozott, tehát nem mondjuk 5 éve vagy 8 éve állott, lehet, hogy van egy friss vizsgája 2013-ból. Egy picit a kincskeresés irányába akarom a dolgot elvinni, mert én úgy látom, hogy ez ott például egy ilyen kincs. Tehát mi ezt a Janival például fellát, vagy örök barátommal fizetett barát. Igen, veled vagyok, Tibi. Felivel. Ezt ki tudnánk aknázni, tehát hogy ilyenkor, ami nyilvánvalóan már senki, mert nem tudom, 2 éve ott porosodik, az akkor nem lehet, nyilvánvalóan senki. Az akkor nem lehetne az ennyi? Tehát nem. Hát ilyen alapon vikendházakat is törje fel, mert 2 éve. Várjál, meg viszem tovább a témát. A tulajdonjog azért nem száll át rád, azért, mert valaki valamiével nem foglalkozik, azért az nem kerül a te birtokodba, az nem lesz a te tulajdonod. Meg lehet, hogy sokkal profánabb az egész ügynek a magyarázata. Valaki a barátnőjének vette, aki nem volt túl okos, de annál reprezentatívabb. És a mai napig nem. És az szívem ellopták az autót. Az megvan, hogy valaki a mai napig hetente visszajár kering, és nem találja ezt az autót, és lehet, hogy azért, mert... Hát vagy már minden szinten van egy porosodó autója. És azt mondja, hogy az enyém nem volt ilyen poros. Az nem lehet, én lemosattam. Figyelj, a Viki járt itt, hogy ott hagyta egy bevásárlóközpontban a kocsit, fölhívta, hogy ellopták, fölhívott, hogy ellopták. És hazajött valahogy, visszamentünk, és fél óra után meglett az autója. Tehát, hogy visszamentetek az új autóval. Ez nem létezik, hát olyan riasztóban, mert nem tudják ellopni, de ellopták, de nem lopták. Hazajött, visszamentünk, és egy fél nap után meglett a kocsi. És Viki mit mondta, hogy nem hiszem, mert ugyanazon a napon ha döglött meg az aranypónim, a nem tudom micsodán, meg mi jöhet még. Igen. Mi jöhet igen. A Viki nagy aranypónics, igen. Az rá nagyon jellemző, hogy aranypónics. De kiszabadultak a karámból a vikunyák. Tényleg, mi van, ezt valaki ott hagyta? És azt hiszi, hogy ellopták, elment, és többet nem foglalkozik vele. Hát ez egy egyes gól, vagy egy kettő. Figyelj, szagold már meg a csomagtartóját. Csak jó, majd mögé megyek és megszagolom. Hát, ha valami elszámolási vitából kifolyólag fekszik ott bent valaki is. De tovább viszem egy picikét, mert azért azt gondolom, hogy ebben egy picit több van. Itt van Jani például, aki ugye nagy természetjáró, jön, megy ott a hegyekben, egyszer csak talál egy ugyanilyen módon elhagyott kastélyat, kastélyat? Úgysem, de fáradt vagyok. Tibi, én belehalok. Azt gondolom, hogy... Talál egy kastélyt, talál egy ilyen rimes, romos, nem tudom, kastélyt, lepi a moha, nem tudom, belepte a növényzet, és ő egyszer úgy dönt, hogy fölvonulott a családdal, kitakarítja, szépen kifestegeti, és ő ott elkezd ilyen várlóvakként ott éldegélni benne. Most akkor az kinek fáj, érted? Ő azt ott szépen fölújítja, megtalálja. Hát millió ilyen kastély van például, ugyanígy el van hagyogatva, nem tudom. Hát neked ott a mozsárágyú idő, ott elszöszmötte a nél. Hát, ahogy mondod, te elhagyogatott kastélytokat, azért én osztott mindegyiket úgy felújítgattott, hogy nám, hogy ott a benne laknánk, ott a gyerekkel, a külökkel. Laknók. Na de ilyenkor se lehet azt, tehát ilyenkor kinek fáj? Tehát ilyenbe például Jani belemehetne? Ha talál egy ilyen... Hát a Jani, igen, a tulajdonos nem, hát azért annak... Milyen tulajdonos? Hát az, hogy hagyja az önkormányzat, hogy valaki lerohadni, az rendben van, attól de hát azért attól még annak van tulaja. Csak mondjuk nem fordítanak rá. A tulaj az akkor lépnek, hogy majd az... látta, hogy már rendben van a ház. Akkor tudod, viszont kellene éget? Neki. Addig a csalitosból figyelni az eseményeket, érted? Ott kukerolna. Na jó, de addigra te már ott lennél a betöltött mozsárágyukkal, és onnantól már te birtokon belül vagy, érted? Hát az albérlőt nem lehet kirakni, majd pont a Janit lehetne kirakni egy kastélyból mozsárágyukkal felfedezve. Hát csinálj egy külső mosást most ezen az autón. Nézd meg, hogy reagálnak-e rá. Vontasd arrébb egy másik parkolóhelyre, nézd meg, hogy mi történik. Vidd el egyre közelebb a kijárathoz. Hát én elindítanék egy ilyen, először csak lemosom. Átviszem két helyel arrébb. A G2-ben átállok az F4-re. Senkinek nem tűnik föl, még mindig ott a kocsi. Akkor megpróbálsz vele kivonatozni. Úgy át nagyon sok parkolóhelyen, ha nyílik a sorompó, mész mögöttem.
egy másik autó, ki tudsz menni. Akkor megpróbáld kivinni az autót. Olyat csinálják, mondjuk csak időnként kicsit dőljek rá, beszélgessek ott a csajommal, kit zavar, takarítgatom. Takaríts le, nézd meg, hogy van-e valami a letakarítod. Nézd meg. Utána mondom, vidd egy helyen valahogy arrébb, vagy vontasd arrébb. Tedd át egy másik helyre, told át. A sebességből mondjuk nem lesz könnyű. Nézd meg, ha megint ott áll az autó, és senki nem jön érte. Na jó, de hogyha most okosítok így egy Golfot, akkor négyünkét, akkor négyen visszük el a balhét. Én elkezdem, akkor ez ne legyen a nagy Golf hadművelet, akkor neki már partra szállás szintű, igen, a nagy D-nap. Tök jó felépítetted ezt a dolgot, érted? Tök jó fedősztalod, és ha valaki kérdezi, hogy hol mész golfozni, érted? Tehát ez tőled nem csoda, hiszen te vagy a Szadai Szőlőhegy ura. Ez tök menő. Örülök, hogy te mondtad ki, de akkor, tehát akkor semmi, tehát bármi, amit én itt találok, akkor azt szerintem nem az enyém. Találok a parkolóba egy autót, nem az enyém. Sajnos szegény ez Jani, a rohadt PTK-BTK azért az szegény ugyan, hogy te, én elmegyek bringázni, hogy nem te megtalálod az én bringámat, azért a tulajdonjog nem száll át a miért találást. Attól... Van a találásnak egyfajta PTK ugye megfogalmazása. Bocs. Egy éven belül azt hiszem, ha nem jelentkezik a tulajdonos, és te minden megtettél, hogy jelentkezzen, legalábbis én valami hasonlót tanultam jogból, akkor utána átszárad a tulajdonjog. Ez a találás, de ez el kell tenni, igen, egy bizonyos időintervallumnak, illetve neked minden meg kell tenni, hogy a tulajdonos jelentkezzen. Ez van legalábbis persze, a PTK-ban. Az nem találás, hogy odamész egy erővágó és levágod a vakot. Ha most föltöröd ezt a Golfot, utána bebikázod valahogy, és elindítod, messze van a találástól. Tudom. Tehát ezért ez fogható. Az nem igaz, hogy én nem próbáltam meg mindent, mert ott álltam mellett, és kiabáltam, hogy mi ez a Golf? Tehát egy évet várjál, és tegyél meg mindent. Egy év vagy öt év, valahogy így van a találás. Egy évig minden nap menjek oda, mindig tisztítgassam, porírozgassam, és időnként kiabáljuk, hogy ha-hó. Így van. Ha-hó. És ha nem, akkor a tulajdonjog átszállhat rád. Tehát ez kérdés, hogy nyilván ez egy hertelendi kasténál nehezen tudom elképzelni. Ha-hó! Senki! Egy évig mész ordítani, és utána tiéd a kastély. De mondom a PTK-val, hogy így fogalmazza meg a találást. Okay, Feri, aki gyerekkorában mondjuk, aki ugye örök barátom, Feri gyerekkorában ugye kiküldték, igen, hogy menjen ki egy szívlapáttal játszani a izébe, a nem tudom, azzal nem lehetett játszani, az nem játék. Hogy menjék ki ássá, hát hogy menjék ki ássá. Igen. És hogy kifordít mondjuk egy aranyrögöt ott a kert. Az az állami. Az állami. Az az állami. Nézd, minden, ami a földben van, az viszont az állami. És az segített. Amerikában megvan, hogy ugye ez úgy van szabályozva, hogy minden, amit a saját földeden belül találsz, az a tiéd. De és koncesziót nyerhetsz, hogy elkezd kitermelni. Ugye itt Magyarországon, ami a földben van, az a magyar állami. Az Egyesült Államokban tök máshogy szabály. Ez egy érdekes dolog. Bármi, amit találsz a földedben, az a tiéd. Ha olaj, olaj, aha, ha arany, arany. Figyelj, érdekes, Szadán, most én kimegyek. Még nekiállnék fölásni a kertet. Hát, ezek után rohadjak meg, veszek két ásót. Ha már találtam egy távhővezetéket. Elcsipentem a nullás kábelt, elvágom ezt a nullás kábelt, nagy baj nem lehet. Veszek mondjuk két rohadt nagy szívlapátot, meg két nagy ásót, odaadom a barátnőmnek, hogy kicsim én ledőlök, te menjél ki ásni. És mondjuk tele van, én tudom, ilyen öklöm aranyrögekkel a kertem. Azt jelens be az államnak, mert elvileg az övé. Aha, minden, amit a kertedben találsz, arra az állam tehát jogot tarthat. És mi újság a medencében? Mi újság a medencében? Ami bele van a földbe. Hát, az nem tudom, hogy az állam most. Az állam, hogy érez most ide. Az állam akkor most azt mondta, hogy jogot formálhat egy bombát ugrani a medencében, mert félig a földben van? Bárki, aki oda megy, az összes medence az állami. Így jó, van. Akkor a föld alatt lévő részében várom muszogatni az államot. Így van. Félve kérdezem. A húsvét kielemzését, a közlekedés megreformálását, és azért a fantasztikus témát, a kincskeresés nem tudom, körbejárását, és azért, hogy majdnem hoztam, mert itt van a gitár. Nincs rá idő, legközelebb. Azt mondom, hogy nehogy azt mondják, hogy nem volt itt a gitár, mert még volt egy dalötletem is. Félve kérdezem, jogos-e a tapsosikói? Kérdezem ezt úgy, hogy ráadásul még nem is voltam gusztustalan, és nem hoztam szóba, hogy holnap este a Cotton Clubban koncertem lesz, mert vagyok annyira gavallé. Korrekt vagy, Tibi. Mert érted? Mert nem akarom, hogy promószaga legyen, érted? A dolognak jogos-e a taps és a sikói? Így van, jogos a taps. Feri. Szerintem nagyon ügyes voltál. Tibi, keresd ki a nagy tapsot. Hogy nézd meg, hogy hogy volt? Vissza! Vissza! Jeremy! Atya is, 3-10 lesz, 2 perc múlva. Jövünk mindjárt a nap legjobb pillanataival. Hívjuk a nap hallgatóját már is. Közben. Halló, morning show? Hey! Hello! Nem írtad alá, hogy hívnak? Hello Zsolt, munkahelyen vagy hol vagy? Mert hallom, hogy vannak körülötted. Nem, kultúrhelyiségben. Kocsma! Gyümölcsapot tartasz? Mi van? Gyümölcsapod van? Szilva? Vagy mi megy? Nem,
Maláta. Ja, maláta, maláta nap van. Hát reggel akkor... 10-kor söröznek hétköznap. Ez az, férfi vagy. Makrobiotikus étkezés. Igen. Na, azt írtad nekünk SMS-ben, 10 éve nősültem, akkora papucs voltam, hogy már az anyakönyvvezető előtt is azt mondtam, igen, drágám. Szép, szép. Mi a helyzet hál azóta? Hál' Istennek a feleségem megengedi, telefonálja. Igen, amennyit feltöltött a kártyádra. Ha lebeszéled, akkor nem lesz újra telefonálás. Te vagy a nap hallgatója, küldünk neked egy nagyon szép kis ajándékcsomagot, jó? Nagyon boldog vagyok. Köszönöm. Köszönöm. Nagyon jó a műsor. Látszottam a rádió. Drága vagy. Mi a mai program? Csak kocsmázás, vagy van valami zülés is utána esetleg? Nem, hazamegyek a kis műhelyembe, és esztergálni fogok. Na, nincs is jól. Hány újad van? Igen, nyugtass meg minket, hogy CNC. Megvan az összes újam. Nagyon, nagyon szép. Na jó van. Oké, gratulálunk, küldjük az ajándékcsomagot. Nagyon szépen köszönjük, sziasztok! Ciao. Hello. Képzeljük el, hogyha fogtechnikus lett. Igen. Vagy sebész, tudod, és megy műteni. Csabikám, remek zenéid lesznek ma is? Hozom a papucsok kedvenc. Igen, drágám. Na. Hozok nektek egy vadúj balkánfanatik slágert, feljött a nap. Én nagyon szeretem, ahogy ők zenélnek. Hogy ők használják az élő hangszereket, összekeverve az elektronikával, és mindezt népi dallamokkal spékelik meg. Nagyon különleges zenekar, és ez a feljött a nap egy jó kis újdonság. Hallgassátok, ajánlom. Meghallgatjuk. Hallgass meg te is, drágám, otthon. Neked küldöm, drágám. 555-55-00, ez a telefonszám, itt tudtok Csabitól dalt kérni, ha szeretnétek, mi pedig jövünk holnap. Szevasztok! Sziasztok! Hölgyeim és uraim! Hölgyeim és uraim! Ez volt a műsor, amelyre az ország ébredt. Holnap reggel 6-kor újra a mikrofonhoz ülnek az éter nagy ágyúi. Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. Ez volt már a Morning Show.